Hare Krishna. Hare Krishna. Welcome everyone. Isten hozott benneteket. Thank you to all of you who are here today. Köszönöm mindannyiótoknak, akik itt vagytok ma személyesen. For this Śrīmad-Bhāgavatam session. Erre a Śrīmad-Bhāgavatam előadásra. We are at the 7th canto. Śrīmad-Bhāgavatam 7. énekénél tartunk. We had a break last week, I guess, because of the Vezető Sangha, the leader Sangha in Hungary. Volt a múlt hétvégén egy vezető szanga Magyarországon, ami jól sikerült. So 2 weeks ago was our previous session. Szóval az ezt megelőző alkalom, amikor találkoztunk, az 2 hete volt. So I'm very excited about today's session. So many wonderful things come out of these chapters. A mai alkalomra nagyon lelkes vagyok, mert csodálatos dolgok vannak ezekben a fejezetekben, amikről ma fogunk beszélni. So let us continue without further ado. Szóval folytassuk. Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Lankayate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurum Dinataranam Jai Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We have a prayer to Śrīmad-Bhāgavatam. Itt vannak a Śrīmad-Bhāgavatamhoz szóló imák. I think by now many of you who are regulars will have learnt these prayers. Azt gondolom, hogy sokatok, akik rendszeresen jártok ezekre az előadásokra, már kívülről tudják ezeket az imákat. Sometimes devotees ask me how to learn verses, how do you memorize things? Néha bakták felteszik nekem a kérdést, hogy hogyan kell verset tanulni, hogy kell memorizálni verseket. I think there's 2 main things I'd say. 2 dolgot szoktam hangsúlyozni. Number 1 is repetition. Először is az ismétlés. Again and again and again. Újra és újra és újra. And the second is melody. A második az pedig a dallam. Yeah, the melody helps. A dallam segít. Because then it just flows. Mert akkor csak így folyik. And then at a certain point, a verse comes, and without thinking, it just comes. És egy idő után pedig akkor csak jön a vers, és nem is kell gondolkozni, csak folyik. So I remember when I was learning to drive a car. Emlékszem, amikor így autóvezetés közben tanultam verset. Every movement you have to think about before you do it. Amikor autóvezetést tanultam, akkor ott ugye minden mozdulatról külön kell gondolkozni. Now you don't, after some time you don't think about anything. Egy idő után az ember autót vezet, és nem is gondolkozik arról, hogy mit csinál. It just happens. Csak úgy megtörténik. I'm learning Hungarian right now. Most éppen magyarul tanulok. I have to think about everything. Mindenről külön kell gondolkoznom. Which suffix do I use here? Which suffix do I use there? And why and how does it all fit together? Itt és ott akkor milyen toldalékot kell használni, az miért van, és miért úgy, és miért. But for those fortunate few who are born in Hungary, de azon szerencsés kevesek, akik ide születtetek Magyarországra. You don't have to think about it, it just comes. Nektek nem kell erről külön gondolkozni, ez csak úgy jön. And it's when you come at a language from that perspective, from a newcomer's perspective, you start analyzing it in a way that a native never thought about it, or never had to think. És amikor idegenként érkeztek egy országba és ismerkedtek a nyelvvel, akkor olyan módon kezditek el tanulmányozni a nyelvet, ahogy egy ott született ember soha nem nézi. But learning verses is a very powerful aspect of Krishna consciousness. A verstanulás az egy nagyon hatékony, hatásos része a Krishna tudatnak. Many reasons why, I won't go into those now because we have a lot to get through today. Sok oka van, hogy miért, erre most nem fogok kitérni, mert rengeteg témánk van már. Call and response as always. Akkor én mondom, és akkor ti ismételjétek utána.
Sarva Shastra-abdi Piyusha Sarva Shastrādvi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhāgavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabhu Kalidvanto Ditaditya Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyakshārayate Prema Varshakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandho Matsangin Madeka Bandho Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadana Manishtarka Madbhagya Manishtaraka Madbhagya Madananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Ati Nichochutakara Ati Nichochatakara Anamuncha Kadachin Mam Hanamuncha Kadachinma Premna Hrit Kantayospura Premna Hit Kantayospura Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai. So you can read the translations in your own time. Mindenki saját magának a saját idejében el tudja olvasni a fordítást. So last week, 2 weeks ago even, we discussed Prahlād's persecution. 2 héttel korábban Prahlád üldöztetéséről beszéltünk. We discussed actually how does the seventh canto begin. Beszéltünk arról, hogy a 7. ének hogyan kezdődik. So we remember there's a question. Is the Lord partial to the demigods versus the demons? Emlékezzünk vissza, ott volt a nagy kérdés, hogy vajon az Úr részrehajló-e a félistenek felé a démonokkal szemben? Krishna explains in the Bhagavad Gita that he's equal to all. Krishna beszél a Bhagavad Gitában arról, hogy mindenkivel egyenlő. But maybe he's not. Talán mégsem. So then it's explained that no, actually Krishna is equal to all, but he reciprocates according to how one approaches him. He's reciprocal. Krishna igazából mindenkivel egyenlő, de mindenkivel úgy viszonoz, ahogy valaki fordul felé. So then we hear about the story of Shishupal. Akkor hallunk Sisupálnak a történetéről. How is it that Shishupal is coming at the same question from a different perspective? Hogy lehet az, hogy Sisupál kapcsán fölmerül ugyanez a kérdés egy más perspektívából? How is it that Shishupal is so offensive but gets the mercy of merging into the Lord? Hogy lehet, hogy Sisupál olyan sértő, mégis megkapja azt a kegyet, hogy bele tud olvadni az Úr létébe? He achieves a kind of liberation. Elér egyfajta felszabadulást. How is it that a demon gets that kind of mercy? We can all become demons then. Hogy lehet, hogy egy démon ilyen kegyet kap, hát akkor mindannyian lehetünk démonok, nem? So then this topic is then approached from that perspective, and we hear therefore about Shishupal Dantavakra and their previous life, their previous life, their previous life, Jay and Vijay. És akkor igen, Sisupálnak a történetéről ilyen nézőpontból hallunk, hogy ott van Sisupál és Dantavakra, és akkor nekik az előző születés, és akkor kiderül, hogy végül ők voltak Jai és Vijay. And then of course Jay and Vijay first come as Hiranyakashipu and Hiranyaksha. És amikor Jai és Vijay először jönnek el, akkor jönnek el úgy, mint Hiranyakashipu és Hiranyaksha. Which canto do we hear about Hiranyaksha? Hiranyaksháról melyik énekben hallhatunk? Third canto. 3. ének. And now in the 7th canto we are introduced to his wonderful elder brother, twin brother pretty much, the wonderful, amazing, starring role of Hiranyakashipu. És akkor itt a 7. énekben megismerkedhetünk a csodálatos és lenyűgöző és csillaghoz hasonló testvérével, akik hát kvázi ikrek voltak, aki nem más, mint Hiranyakashipu. Terrible demon. Szörnyűséges démon. Did him terribly. His activities were just so treacherous. A tettei végtelenül elítélendőek. But we have to keep in mind that he's a devotee. De észben kell tartanunk, hogy ő igazából egy bakta. He's Jai. Ő Jai. You know? And he's going to return to being Jai.
És majd vissza fog térni, és akkor megint Jai lesz. So they say that every saint has a past and every sinner has a future. Azt szokták mondani, hogy minden szentnek van múltja, és minden bűnösnek van jövője. Yeah, so Hiranyakashipu has a past and a future, and both are actually good. Yeah. Hiranyakashipunak ugye ott van a múltja, ott van a jövője, igazából mind a kettő kedvező. Just a little blip in his history. Csak így a történetében, vagy a életútjában van egy kis bukkanó, vagy döccenő. And I think this is important in helping us to also, when we see events in this world, and we see people doing things which may be far from perfect, we should always remember that it's a journey. Ez talán abban is tud bennünket segíteni, hogy amikor látunk embereket ebben a világban, és látjuk, hogy a tetteikben van hiba, akkor kell tudnunk azt látni és érteni, hogy igazából ez egy utazás. We tend to be excessively positive when there's someone or something good, and excessively negative when there's something bad. Hajlamosak vagyunk kirívóan jól hozzáállni valamihez, vagy pozitívan vélekedni, hogyha valami jó dolog van, és extrém módon negatívak lenni, amikor valami rossz. So we tend to go to extremes. Ott van az a hajlamunk, hogy elmenjünk a végletekig. When someone is struggling with bad habits, amikor valaki küzd a rossz szokásaival, we have to be forgiving. Akkor megbocsátóaknak kell lennünk. We have to be understanding. Megértőnek kell lennünk. And we have to remind ourselves that either I've done bad things in this life, and if not in this life, then definitely in previous lives. És emlékeztetnünk kell magunkat arra, hogy ebben az életünkben mi is követtünk el szörnyű tetteket, és hogyha nem ebben az életünkben, akkor az elmúlt életünkben biztosan. And in this way, it's a wonderful word in Hungarian, együttérzés. Ezért magyarul ez az együttérzés kifejezés, ez egy nagyon csodálatos szóösszetétel. To feel together. Hogy együtt érezni. Very important concept. Nagyon fontos koncepció. Which is, I think, a fundamental part of humanity. Ami az emberségnek egy nagyon fontos összetevője vagy része. In English we say to be able to put yourself in another person's shoes. Angolul van ez a kifejezés, hogy képesnek kell lennünk arra, hogy egy más embernek a cipőjébe helyezzük magunkat. Sometimes maybe in a society we tend to be rather judgmental. Egy közösségben ott van a hajlamunk arra, hogy inkább ítélkezőek vagy megítélőek legyünk. We have to create an environment where everyone feels welcomed and a home. Srila Prabhupada built a home, a shelter in which the whole world could live. Inkább egy olyan környezetet kell teremtenünk, ahol mindenki menedékben érzi magát, ahol mindenki otthon érzi magát. Srila Prabhupada egy olyan iszkont teremtett, ami az egész világnak az otthona lehet. Whilst at the same time maintaining basic standards. Ugyanakkor az alapvető sztenderdeket fent kell tartanunk. That's a tough balance for the leaders of the world to... Ez a nehéz kihívás a vezetőknek, hogy ezt az egyensúlyt megtartsák. Okay, so many things we could speak about, but so we spoke about Prahlāda Maharaj. He was persecuted by his father. Szóval annyi dologról lehetne még beszélni, de akkor ugye 2 hete beszéltünk Prahládról, Prahlāda Maharajról, akit üldözött az apukája. We're going to finish this section off. You may remember that we didn't quite finish last week's session. Be fogjuk fejezni a múlt heti előadást, mert hogy visszaemlékeztek, akkor nem fejeztük be teljesen. Today we'll be hearing about how ultimately, after intense persecution, the Lord comes to Prahlāda's rescue. És mai napon pedig arról fogunk hallani, hogy intenzív üldöztetést követően az Úr hogyan jelenik meg, hogy megvédje Prahládot. How the Lord always protects his devotees. Mivel az Úr mindig megvédi a baktáit. And then next week, same time, same place, we'll be hearing about Narad Muni's exposition. He speaks about Varnashram. Jövő héten pedig Nārada Muni-ról fogunk hallani, aki a Varnashramról beszél majd. Prahlāda is such an amazing personality. Prahlāda egy olyan csodálatos személyiség. The 7th canto is really where
pure devotion begins. He's the exemplar of pure devotion. A 7. ének az, ahol a tiszta odaadásról elkezdünk hallani. Prahlád, ő ennek a tiszta odaadásnak egy megszemélyesítője, So the question is, megtestesülése. how do we have more Prahlāds? Ugye a kérdés az az, hogy tud több Prahlád lenni. That's the idea of New Vrajadam. Ez Krishna völgynek a koncepciója. The vision of New Vrajadam is that we want to be producing pure devotees. Krishna völgynek a célja, hogy tiszta baktákat képezzen. Like Prahlāda. Olyanokat, mint Prahlád. We should be having thousands of Prahlāds. Az lenne jó, hogyha több ezer Prahládunk lenne. So that's the concept of Varnashram. We'll be speaking about that next week. A következő héten a Varnashramról fogunk, mint koncepcióról beszélni. Okay, so okay, so let's do this in Hungarian. So there's 10 themes of the Bhagavatam. A Śrīmad-Bhāgavatamnak 10 témája van. There's a nice verse in the Bhagavatam. Van egy szép vers a Bhagavatamban. 2.10.1. 2.10.1. Atra sarga visargascha sthanam poshnamutaya manvantareshanukatha nirodho muktir ashraya. This basically summarizes the 10 themes of the Bhagavatam. Ez alapvetően összefoglalja a Bhagavatamnak a 10 fő témáját. So different acharyas explain these 10 themes in different ways. Különböző ácsárják különbözőképpen magyarázzák ezt a 10 témát. It's not a problem. Ez nem probléma. Because the Bhagavatam can be understood from many different perspectives. Mert a Śrīmad-Bhāgavatamot rengeteg nézőpontból lehet vizsgálni vagy magyarázni. In the Madhya Lila Chaitanya Charitamrita it explains. A Madhya Lilában, Chaitanya Charitamritában olvashatjuk. Prati shloke prati akshare nana arthakoy. That one verse, even one word, even one syllable can have many, many meanings. Egyetlen vers, egyetlen szavának, egyetlen szótagja rengeteg jelentéssel bírhat. If you read Sanatana Goswami's Brihad-Bhagavatamrita, Hogyha olvassuk Sanatana Goswaminak a Brihad-Bhagavatamritáját, he does an auto-commentary, so he writes the book and then he comments on his own book. ugye nem automatikusan magyarázza, hanem először megírja a saját könyvét, és utána ahhoz fűz magyarázatot. Who better to comment on the book than the writer themselves? Ki lehetne jobb kommentátora egy booknak, mint maga az író? Especially if they're a pure personality. Főleg akkor, hogyha olyan tiszta személyekről beszélünk, mint ők. And I think part of the reason why he comments on it himself is because every verse, every word can have so many different meanings, and if you change the meaning of one word, it can change the meaning of the whole verse. És azt gondolom, hogy azért is fűz magyarázatot a saját művéhez, mert minden egyes szónak annyiféle fordítása létezik, hogyha csak egy versben egy szónak a jelentését megváltoztatjuk, akkor az egész versnek a jelentését változtathatja meg. So in his auto-commentary he says, this verse may mean this. És a magyarázatában akkor beszél arról, hogy van egy vers, ami jelentheti ezt, And then he explains. és elmagyarázza, He says, or it could mean this. vagy pedig jelenthet egy más dolgot, Or it could mean this. vagy pedig egy harmadikat, Or it could mean this. egy negyediket, And in some verses he goes through 7 or 8 different options of what it could mean. és néhány versnél 7-8 verzióban akkor magyarázza, hogy mik lehetnek a jelentések. With pages and pages of explanation and insight. Több oldalnyi magyarázatot, vagy bepillantást, mélységet tár föl versenként. This is what it means to study. Ez kell tanulmányozni az embernek. And so what we're doing here is just a kind of summary of a kind of prevailing or popular way of summarizing the main themes of the Bhagavatam. Itt pedig most inkább csak összefoglaljuk a Bhagavatamnak a fő témáit. So Canto 1 Első ének, is adhikar or qualification. adhikár vagy képesítés. What is a qualification to understand the Śrīmad-Bhāgavatam? Mi a képesítés ahhoz, hogy az ember megértesse a Śrīmad-Bhāgavatamot? Eagerness, desperation. Mohóság és heves vágy. The desire, the need to hear Bhagavatam. Az a szükségérzés, hogy nekem el kell olvasnom a Bhagavatamot. So this is really the preface, or this is really the foundation of the Bhagavatam. The first canto is really establishing Parikshit Maharaj is an emperor who's about to die.
Szóval ez a bevezetője, vagy az előszava a Bhagavatamnak, ahol Pariksit Maharaj felteszi a legfontosabb kérdést, mi a kötelessége annak, aki a halálra vár. So there's nothing which creates more intensity of desire for spiritual life than death. Nincs semmi a világon, ami nagyobb vágyat vagy mohóságot ébresztene a lelki élet gyakorlására, mint a halálnak a ténye. Radhashmi, I was speaking to one devotee who's been diagnosed with cancer recently. Ráadásul beszéltem egy baktával, akit nem olyan rég diagnosztizáltak rákkal. And just saying how a whole perspective on life, on Krishna, a serious devotee, Ő egy komoly bakta, but a whole perspective on life, on Krishna consciousness, on chanting, on hearing, on associating with devotees, on coming for Radhashtami, is just transformed. és beszélt arról, hogy az egész felfogása, hozzáállása a Krishna tudathoz, transzcendentális tudáshoz, dzsapázáshoz, az élethez, Radhashtami fesztiválra jövéshez teljes mértékben megváltozott. They're just saying that a newfound depth and desire to practice Krishna consciousness. Azt mondta, hogy kapott egy új mélységet a Krishna tudat gyakorlásához. So that's adhikar, the Ez qualification. az adhikár, vagy képesítés. Canto 2 Második. is sadhana. Ez a sadhana. Yeah, so if you read the beginning of the second canto, if you remember, we did the session long ago. Hogyha visszaemlékeztek, már nagyon rég beszéltünk a második énekről. The sadhana is the means of attainment. A sadhana az a módszer, amivel el lehet érni a célt. And the beginning of the second canto describes various processes of yoga. A Bhagavatam második énekének az elején különböző joga folyamatok kerülnek leírásra. Yoga means to connect with the Supreme. Yoga azt jelenti, hogy kapcsolódni a legfelsőbbhöz. So various different processes by which one can connect with Krishna. Különböző folyamatok vannak, melyeken keresztül Krishnával lehet kapcsolódni. And the conclusion of the analysis that bhakti is the topmost process by which És ennek az analízisnek a konklúziója az, hogy a bhakti az a legmagasabb rendű kapcsolódást jelenti. So cantos 1 and 2, they basically they represent Krishna's lotus feet. A Bhagavatam első-második éneke, ez Krishnának a lótuszlábát jelképezi. They're the foundation of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatamnak az alapja. And then cantos 3 to 12 represent these 10 topics. És a Bhagavatam 3-tól 10. éneke, 12. éneke, ez képviseli a 10 fő témát. Canto 3 is Sarga, the elemental creation. A 3. ének az a szarga, vagy az elemi teremtés. And Visarga is Brahma's creation, A secondary. viszarga az a másodlagos teremtés, Brahmának a teremtése. Yeah. So first the elements are produced, Először az elemek jönnek létre, and then Brahma takes those elements and creates the various planetary systems. és akkor Brahma pedig fogja azokat az elemeket, és akkor létrehozza a különféle bolygórendszereket. The various species of life, Az életnek a különböző fajait, varieties of existence. a létnek a változatosságát. Why are there so many varieties? Miért van annyi változatosság? Can anyone say? So many desires. Correct. A sokféle vágy miatt, igen, helyes. So many desires, and the varieties are just to fulfill those various desires. Rengetegféle vágy van, és ez a változatosság, ez azt szolgálja, hogy ezek a vágyak be tudjanak teljesülni. If we observe, then we see that Krishna is actually very, very kind. Hogyha megvizsgáljuk, akkor lehet látni, hogy Krishna végtelenül kegyes. He sees what we want. Látja, hogy mit akarunk, Sometimes he'll nudge us towards wanting something a little higher. néha így noszogat bennünket, hogy valamit egy picit jobban akarjunk, But if we're persistent, de hogyha kitartóak vagyunk, then he'll facilitate. He'll facilitate. akkor fogja segíteni. Upadrishta anumanta. He oversees and he permits. Felülvigyáz és engedélyt ad. So if you want to be an ant, a dog, or a horse, if that's your desire, fundamentally, Hogyha valaki egy hangya, kutya vagy ló szeretne lenni, valakinek ez a vágya alapvetően, okay, so no human, I think, is going to be thinking, I really want to be an ant. feltételezem, hogy egyetlen emberi lény sem gondolkozik azon, hogy én hangya szeretnék lenni. But if that is the fundamental substance of an individual's existence, if that's the fundamental substance of their desires,
then okay, you'll live that life and you realize, hey, this is useless. De hogyha valaki, egy léleknek ez az alapvető vágya, hogy ő az legyen, akkor leéli ezt az életet, és rájön arra, hogy mennyire haszontalan. So they say that if someone likes to be naked, then they'll become a tree. Ugye mondják azt, hogy ha valaki szeret meztelenkedni, akkor fa lesz a következő életében. You know, so material nature is there to facilitate the desires of living entities. Az anyagi természet azért van, hogy be tudja teljesíteni az élőlényeknek a vágyait. So this sarga and visarga, they represent the thighs of the Lord. Legs or thighs. Ez a harmadik és negyedik az Úrnak a lábait, a combjait képviseli. And then number 5 is you know, if you remember the 5th canto, we talked about the whole planetary, the structure of the universe. Az ötödikének, ugye, hogyha emlékeztek, akkor beszéltünk az egész bolygó rendszerek felépítéséről, az egész univerzum felépítéséről. And within that, the various planetary systems. És azon belül hogyan vannak elrendezve a különböző bolygórendszerek. Yeah, so that's sthanam. Ez a sthanam. Yeah, the place where it all happens. Ez az a hely, ahol a dolgok történnek. And how the living entities are maintained within this structure. És hogy ebben a rendszerben az élőlények hogyan vannak fenntartva. So this represents the navel of the Lord. Ez az Úrnak a köldökét jelképezi. And then there's canto 6. Aztán ott van a hatodik ének. Yeah, so this is protection and mercy. Ez a kegy és a védelem. Canto 6 we hear about Vritrasura, we hear about Ajamil. A hatodik énekben hallunk Vritrāsurat és Ajamila történetéről. Yeah, so when it looks like there's no hope for Ajamil, amikor úgy látjuk, hogy Ajamilának már nincs remény, he's finished. Vége van. At the nth hour, the very, you know, he's just going to be taken away by the Yamadutas. Ugye ütött az utolsó órája, és csak majd jönnek érte a Yamaduták, akik el fogják vinni. The Lord comes through the agency of the Vishnu-dutas to protect him. Aztán az Úr pedig a Vishnu-dútákon keresztül megjelenik, hogy védelmet nyújtson a számára. So the 6th canto represents the chest of the Lord. A hatodik ének az Úrnak a mellkasát jelképezi. Then we have canto 7, Uti, the creative impetus. Aztán ott van a hetedik ének, az úti, vagy teremtő erő. Last week we mentioned what is the fundamental creative impetus in this world. Múlt alkalommal beszéltünk arról, hogy mi az alapvető teremtő ereje ennek a világnak. Our desire, az a vágyaink lust. És a kéj. So Hiranyakashipu, Ravana, they really represent lust and desire. Hiranyakashipu és Rávana megtestesítik a vágyakozást vagy a kéjt. And that is what makes everything happen. És ez az, ami minden mozgásba lendít. Then we have Manvantara, Manvantareshanukatha. So the Manus. Aztán a 8. énekben ott van a manuknak a váltakozása. In one day of Brahma, how many Manus are there? Brahmának egy napjában hány darab manu van? Someone? Valaki? 14. 14. So in one day of Brahma there are 14 Manus. Brahmának egy napjában 14 manu uralkodik. And there's 360 days of Brahma in a year. Brahma egy évében van 365 nap. Don't do the maths, don't worry. De ne kezdjünk el számolgatni. It's a lot. Sok. Anyway, but there's many Manus. Nagyon sok manu van. And in each Manu, each period that a Manu is means one Manvantara is 71.4 Divya Yugas. Egy manvantara, manunak a korszaka az 71,4 yuga. Divya Yugas. Divya yuga. And a Divya Yuga is Satya, Treta, Dwapar, Kali. És akkor egy Divya yuga, az pedig a Satya, Treta, Dwapara, Kali yugának az összessége. Anyway, so it's a long time. Minden esetre hosszú időegység. A lot happens in these various manvantaras. És nagyon sok minden történik ezekben a különböző manvantarákban. There are various great personalities who take the role of being the Manu. Nagyon sok komoly személyiség van, akik felvállalják Manunak a pozícióját. So we hear in this 8th canto about these Manus.
A 8. énekben hallunk ezekről a manukról. So cantos 7 and 8 represent the arms of Krishna. A 7. és 8. ének ezek Krishnának a karjait képviselik. 6 is the chest, 5 is the navel. 6. az a mellkas, 5. a köldök. 7 and 8 the arms. 7 és 8-as, az pedig a karok. And then canto 9 is Ishanukata, the incarnations, the activities of the incarnations. A 9. énekben pedig Krishna inkarnációnak a tetteiről olvashatunk. We hear about Lord Ram, Hallunk Rámáról, Parasurámáról, and then at the end of the 9th canto we hear about és a 9. ének végén kiről hallhatunk, who are we introduced to kinek vagyunk bemutatva at the end of the 9th a canto. 9. ének legvégén. The most famous of the most famous, A leghíresebbek közül. the best of the best, A legjobbak legjobbika. the top of the top, Krishna. Ugye ott van Krishna. So that's the point. The first half of the 9th canto is all about the Surya Vamsha, A 9. ének első része az a Surya Vamsáról the beszél, Sun dynasty. a Nap dinasztiáról. And who appears in the Sun dynasty? És ki jelenik meg a Nap dinasztiában? Lord Ram. Úr Ráma. And then in the second half of the 9th canto we're introduced to the Moon dynasty, Chandra Vamsha. És a Chandra Vamsa beszél a 9. ének második része beszél a Chandra Vamsáról, vagy Hold dinasztiáról. And all of that is in order to build up to Krishna. És mindez azt a célt szolgálja, hogy eljussunk Krishnáig. Who's Chandra Shiromani, the crest jewel of the Chandra dynasty. Ő Chandra Shiromani, vagy a Hold dinasztiának a korona égköve. And this 9th canto represents the throat. És a 9. ének a torkot jelképezi. And then the 10th canto És is a 10. ének Ashraya, pedig ott van az Ashraya. Krishna's activities. Krishnának a tettei. His name, form, qualities, abode, associates, pastime. Neve, formája, keftelései, cselekedetei. And consumes all 90 chapters of the 10th canto. És akkor a 10. éneknek a 90 fejezetét mindez kitölti. And it represents Krishna's wonderful, beautiful, amazing, smiling face. És ez pedig képviseli Úr Krishnának a csodálatos, ragyogó, mosolygó arcát. So in the verse actually it says Nirodho Muktir Ashrayaha. So it kind of goes in this order. Nirodho Muktir Ashrayaha. A versben, a 2.11-esben ebben a sorrendben mondja ezt a 3 dolgot, hogy Nirodha, Mukti, Ashraya. So Mukti means liberation. Mukti felszabadulást jelent. 11th canto is basically the Uddhava Gita. That's a crux. A 14. ének gyakorlatilag az Uddhava Gítát jelenti. It's like Bhagavad Gita part 2. Ez olyan, mint a Bhagavad Gita, a második fejezet, vagy második verzió. And one of the key elements is renunciation and detachment. És az egyik fő alkotóeleme vagy hangsúlya az a lemondáson és az elkülönülésen van. Become materially detached. Váljunk anyagi szempontból elkülönülté. And in this way one can achieve mukti. És ilyen módon az ember képes elérni a felszabadulást. And this represents, the 11th canto represents the forehead of the Lord. A 11. ének az a homlokot jelképezi. And then the 12th canto is Nirodha, which means dissolution. Dissolution, Megsemmisülés. Megsemmisülés. A 12. ének pedig a megsemmisülést mutatja be. I'll get there one day, don't worry. No. No? Great, thank you so much. So, there are different types of universal dissolution, partial, complete. Különböző fajta univerzális megsemmisülések vannak, van a részleges és a teljes. And how Kali Yuga declines. És hogyan degradálódik a Kali Yuga. But before that, how the qualities throughout Kali Yuga decline also. De ezt megelőzően ugye akkor a tulajdonságok a Kali Yugán belül hogyan csökkennek vagy degradálódnak. And of course we hear about the dissolution or the demise of Parikshit Maharaj also in this 12th canto. És persze a 12. énekben hallunk Parikshit Maharajnak a megsemmisüléséről. So this 12th canto represents the head of A Krishna. 12. ének az Krishnának a fejét jelképezi. So in this way we see that the whole Bhagavatam is revealing the form of the Lord.
Így láthatjuk azt, hogy az egész Śrīmad-Bhāgavatam az Úrnak a formáját tárja elénk. Actually, the Bhagavatam is non-different to Krishna. Igazából a Bhāgavatam az nem különbözik Krishnától. Krishne swadhamo pagate dharma gyana dibisaha nashta kalau nashta drisham mesha puranarko dunodita. So Krishna leaves, and when he leaves, he takes with him knowledge and dharma, righteousness. Krishna elhagyja ezt a világot, és amikor elmegy, akkor a dharmát és az igazságosságot magával viszi. But in his stead, in the replacement of Krishna, he places the Bhagavatam, which is non-different, in order to shine light into this dark, dark age of Kali. De maga mögött hagyja, maga helyet hagyja, ami nem különbözik tőle, ugye ez a Śrīmad-Bhāgavatam, ami azért van, hogy világosságot gyújtson ebben a sötét korszakban. And therefore, by absorbing our hearts and minds in the pages of the Bhagavatam, ezért, amikor az elménket, a tudatunkat elmerítjük a Śrīmad-Bhāgavatamnak az oldalaiban, we can connect with Krishna in an amazingly deep and wonderful way. Egy nagyon csodálatos, mély és lenyűgöző módon tudunk kapcsolódni Krishnához. So when you carry this book with you, amikor nálatok van ez a könyv, and even when you read it on a electronic device, még akkor is, hogyha elektronikus módszerrel olvassátok, even you have the opportunity to come in touch with Krishna. akkor ott van a lehetőség a számotokra kapcsolódni Krishnával. So let us do that today. Csináljuk ezt a mai napon. With the 7th canto, the creative impetus. 7. ének, ugye ez a teremtő impulzus. So we're just going to finish off from the last session. Az előző előadása végével fogom kezdeni. You'll remember our star, Prahlāda, he's 5 years old. Emlékeztek Prahlādra, a kis 5 éves fiúra. This is demon school. Ez a démoniskola. And there's other demon kids. És ott vannak a többi démon gyerekek. And these are the demon teachers. Ott vannak a démon tanárok. Teaching everyone how to be very good, expert, first class demons. Akik arra tanítanak mindenkit, hogy hogyan váljanak ők is első osztályú démonokká. The demons have a guru, his name is Shukracharya. A démonoknak van egy guruja, úgy hívják, hogy Shukracharya. Shukracharya has these two sons called Sanda and Amarka. Shukracharjának van 2 fia, őket így hívják, hogy Sanda és Amarka. They've been taught from their very birth on how to be good demons. They're thoroughbreds. Thoroughbreds, you know, pure breed demons. Hogy telivér démonok, szóval őket már picikoruktól kezdve erre képezték, hogy hogyan legyenek jó démonok. You know, so they really know. Ők igazából nagyon tudják. They're the brahmanas amongst the demons. Ők a démonok között a brahmanák. They're the expert teachers. És szakértő tanítók. Demonism. A démonizmusba, tudományában. I made up that word, but yeah. So they're teaching Prahlāda. He's the hope for the demon dynasty. Ők tanítják Prahlādot, aki a démon dinasztiának a reménysége. Actually, there's 5 brothers. Igazából van 5 testvére. It's just coming to me now. Śrīmad-Bhāgavatam by Lochandas Thakur. Lochandas Thakurnak a Caitanya-Bhāgavatam. Chaitanya, not Śrīmad-Bhāgavatam, Chaitanya Mangala by Lochandas Thakur. Lochandas Thakurnak a Caitanya Mangalája. When I read that, it gives so many little details to the stories that we know and love from the Bhagavatam, but it gives little details that you either never thought of or never knew. És azokhoz a történetekhez, melyeket a Śrīmad-Bhāgavatamban olvasunk, rengeteg apró információt vagy kiegészítést nyújtanak, olyan dolgokat, amiket még korábban nem hallottam. Right now I can't remember if this is in the Bhagavatam or not, but anyway, there's 5 brothers. Prahlāda is the middle brother. Nem emlékszem pont, hogy ez benne van a Bhāgavatamban, de Prahlādnak van 5 testvére, vagy 5-en vannak testvérek, és ő a középső. But anyway, he's a key hope for Hiranyakashipu in order to carry on his kingdom. Minden esetre ő Hiranyakashipunak a fő reménysége, hogy majd ő viszi tovább a birodalom irányítását. But Prahlāda is just not catching it. He's not a very good student. De Prahlāda igazából nem tudja megragadni ezt a témát, nem túl jó diák. He's disinterested. He's inattentive in class. Nem érdekli, figyelmetlen az órán. He's argumentative. Vitatkozik. And he just doesn't get it.
És egyszerűen csak nem érti meg. He just doesn't seem to be interested in politics and economics. Úgy tűnik, hogy egyáltalán nem érdekli őt a politika vagy a gazdaságtudomány. He doesn't like this idea of creating friends and enemies and this kind of division. Nem tetszik neki ez az elképzelés, hogy barátokat és ellenségeket kell teremteni. Nem szereti ezt a felosztást. He's got these silly, immature ideas of just being friends with everyone and everyone's happy and nice. Too Csak nice to each other. ez a bolondos elképzelése van, hogy mindenkinek a barátja az életbe, és akkor így boldog lehet. He wants everyone to be equal. Szeretné, hogy mindenki egyenlő legyen. And all of these silly, non-demon ideas. És ott van bennem mindez az őrült, bolondos, nem démon elképzelés. So of course we heard last week, and I'll be quick, Hiranyakashipu says, "Come Prahlāda, sit on my lap, tell me what you've learned in school." Ugye ezt már beszéltünk erről a múlt alkalommal, csak gyorsan fogom mondani, hogy emlékszünk, hogy Hiranyakashipu oda hívta magához, gyere, ülj az ölembe, mit tanultál az iskolában? What does Prahlāda say? Mit mondott Prahlád? We should all leave, go to the forest and worship Vishnu. Mindannyiunknak csak el kell menni az erdőbe, és Úr Visnut kell imádni. Hiranyakashipu is horrified. Hiranyakashipu szörnyűködött. Sanda and Amarka, teach this boy. What are you teaching him? Come on. Sanda, Amarka, mit tanítotok ennek a fiúnak? Gyerünk! Second time he calls Prahlāda, sits on his lap. Másodszor is odahívja a fiát, felülteti az ölébe. Tell me the best thing you've learned, my son. Mondd el nekem a legjobb dolgot, amit What tanultál. does Prahlāda say? Mit mond Prahlád? Anyone remember? Valaki emlékszik? Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. Think of the Lord, chant about the Lord, hear about the Lord. Vishnu, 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 Vishnu. Ugye hallani az Úrról, énekelni az Úrra, emlékezni az Úrra, Vishnu, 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 Vishnu. Hiranyakashipu concludes that this boy is like a dog's tail. Hiranyakashipu arra következtetésre jut, hogy ez a fiú olyan, mint egy kutyának a farka, Can't be straightened. amit nem lehet így kiegyenesíteni. So he tries to correct Prahlāda, Próbálja kijavítani Prahládot, but Prahlāda is stubborn. de Prahlád nagyon makacs. He's fixed. Csak teljesen rögzült neki. He's not ready to listen to anyone. Nem kész arra, hogy bárkire is hallgasson. So Hiranyakashipu comes to one conclusion. Hiranyakashipu végső következtetésre jut. This boy has to be tortured. Ezt a fiút meg kell kínozni. Just like in Russia, our devotees, they weren't listening. They had such faith. Ānanda Caitanya? Ānanda Caitanya. Yeah, right. Ānanda Caitanya. Ānanda Caitanya például Oroszországban is voltak bakták, hogy nagyon mély hitük volt, így nagyon eltökéltek He voltak. just wouldn't give in. Nem adták be a derekukat. Salted bread. It's a nice book. Ugye van egy nagyon szép könyv, ez a Sózott kenyér, ez a címe. Such deep faith. Hihetetlenül mély hit. Nothing is going to stop me Semmi nem fog engem megállítani. from practicing Krishna consciousness. Csak Krishna tudatos leszek. So what did they do? In Russia also, they decided to torture him. So- Poison, torture, so many things. Mit csináltak? Ugye Oroszországban is volt egy ilyen dolog, hogy elkezdték kínozni őket. Kínozták, mindent beléjük nyomtak. So Hiranyakashipu decided to torture his son. Hiranyakashipu azt a döntést hozta, hogy megkínoztatja a fiát. They attacked him with spears. Lándzsákkal estek neki. They put him under charging elephants. Akkor harci elefántok lábai elé vetették. They threw him into a pot of boiling oil. Bedobták egy edény forró olajba. Threw him in fire. Bedobták a tűzbe. Threw him off a cliff. Ledobták a szikláról. So many other things you can read. Annyiféle más dolgot lehet még olvasni. But Prahlāda just tolerates. De Prahlád ezeket csak elviseli. He never feels like he's a victim. Sosem gondolja magáról, hogy áldozat. He never finds that his faith is being challenged. Sosem érzi úgy, hogy a hite megkérdőjeleződik. At no point does it come into his mind, Krishna, why are you doing this to me? És soha meg se fordul a fejében, hogy Krishna, miért csinálod velem ezeket a Krishna, dolgokat? why do you allow this? I'm chanting about you. I've got such faith. I'm defending you against this terrible demon father of mine that you gave me. Krishna, hogy mindig csak a szent nevedet éneklem, rád próbálok gondolni erre. Miért csinálod ezt velem? Te adod nekem ezeket a szörnyűségeket, adtad nekem ezt a démon apát. And still,
You make me go through so much suffering. És hajlandó rengeteg szenvedésen keresztül menni. Prahlāda never felt like he was being unjustly treated. Prahlāda soha nem gondolta, vagy érezte azt, hogy igazságtalanul bánnak vele. He just constantly saw that Krishna is going to protect me. Egyszerűen csak gondolta folyamatosan, hogy Krishna meg fog engem védelmezni. He understood that not a blade of grass moves without Krishna's sanction. Megértette azt, hogy Krishna engedélye nélkül egy fűszál sem mozdulhat. Whatever is happening for a reason. Bármi történjék, az okkal történik. I may not know, I may not understand, Lehet, hogy én nem tudom, vagy nem értem, but that's okay de ez rendben van. because Krishna is in charge Mert Krishna a főnök, and he's my father. és ő az apám. He's my real father. Ő az igazi apám. He's my Lord, my Master, my everything. Ő az én uram, a mesterem, a mindenem. Ashlishiva Padartam Punashna. He can do whatever he likes with me. Bármit tehet velem, amit csak akar. He's my Lord and Master. Ő az én uram és mesterem. No doubt, no question. Nincs kétség, nincs kérdőjel. So remember we mentioned last week, Dhruva Maharaj represents Ugye beszéltünk a múlt héten arról, hogy Dhruva Maharaj kit képvisel? determination. Az eltökéltséget. Prahlāda Maharaj represents unflinching faith in Krishna. Prahlāda Maharaj pedig a Krishnába vetett megingathatatlan hitet jelképezi. These aren't just stories. Ezek nem csak történetek. These are things which we have to allow to penetrate our hearts. Ezek olyan történetek, amelyek számára meg kell engednünk, hogy áthassák a szívünket. We all know the story. Tudjuk a történetet. But like we said last week, Krishna consciousness is not just about accumulating knowledge, it's not a linear process. Beszéltünk a múlt héten arról, hogy a Krishna tudat nem csak arról szól, hogy tudást halmozunk fel, ez nem egy lineáris folyamat, Remember the spiral? hanem egy spirálban We're vagyunk, going deeper and deeper and deeper. ahol egyre mélyebbre és mélyebbre és mélyebbre megyünk. And allowing the learnings to go deeper and deeper into our hearts, to become a part of us. Megengedve a tanításoknak, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre jussanak a szívünkbe. So when Prahlāda was thrown into fire, Amikor Prahlādot bedobták a tűzbe, he said, well, Yajna vai Vishnu. He said that fire is the mouth of Vishnu. He said fire is the mouth of Vishnu. azt mondta, hogy a tűz az csak Visnunak a szája. So if someone puts me into the mouth of my father, Ha I'm valaki not berak scared. apám szájába, ez rendben van. Then he received poison. Aztán pedig mérget itattak vele. They asked, how can you not be scared? Poison is going to kill you. Hogy nem félsz, a méreg meg fog téged ölni. He said, what is it to be scared of? It's just poison. Mitől kéne félni, ez csak méreg? But then he explained why. De mondta, hogy miért? So a long time ago, there was a churning of the milk ocean, the demigods and the demons. Sok-sok idővel ezelőtt ott volt a tejóceánnak a köpülése. From that churning came Lakshmi Devi. Abból a köpülésből jött Lakshmi Devi is. Lakshmi is the consort of Vishnu. That means it's his mother. Lakshmi, ő Visnunak a társa, ami azt jelenti, hogy az anya. From the same churning came the halahal poison. Ugyanebből a köpülésből származik a halahala méreg. That means Lakshmi and the poison are, because they come from the same source, they're brother and sister. Ami azt jelenti, hogy Lakshmi és a méreg, mivel ugyanabból a forrásból jönnek, akkor testvérek. That means for Prahlāda, the poison is just his uncle. Ezért Prahlāda számára a méreg az csak a nagybátyja. So if you give me to my uncle, what's the problem? Hogyha odaadsz a nagybátyámnak, mi bajom lehet belőle? So my uncle's going to kill me? Of course not. A nagybátyám meg fog ölni, de hogy fog? So this was Prahlāda's faith. His Ez volt trust. Prahlādnak a hite. How can you not protect such a personality? Hogy lehet nem megvédeni egy ilyen személyt? The question is rather, how would Krishna not protect such a person? A kérdés inkább úgy kell, hogy hangozzon, hogy Krishna hogy tudná nem megvédeni Prahlādát. Seeing Vishnu everywhere. Mindenhol Visnut látta. Seeing Krishna in any and every situation in life. Az élet minden és összes helyzetében Krishnát látta. Prahlāda was never complaining. Prahlāda soha nem panaszkodott, He's never doubting. sosem kérdőjelezte meg, He always nem voltak kétségei. saw that this is the plan of the Lord. Mindig úgy látta, hogy ez az Úrnak a terve. Srila Prabhupada went through so many trials and tribulations. Srila Prabhupád annyi kihíváson és nehézségen ment keresztül. 2 heart attacks at sea. Volt 2 szívinfarktusa a tengeren. The first year,
So nothing happened. Az első évben gyakorlatilag nem történt semmi. And drunkards and druggies, so many things. És akkor részeges emberek, drogfüggők, annyi minden dolog. But if you look at Srila Prabhupada's lectures and conversations and various other accounts, he hardly ever mentions these things. De hogyha megnézitek Srila Prabhupádnak a beszélgetéseit, vagy írásait, akkor alig említi meg ezeket valahol. Here and there. Néha, But not a itt-ott. lot. De igazából nem beszél erről sokat. If it happened to me, I'd make sure that everyone knew about it. Hogyha ez velem történt volna, én meggyőződnék arról, hogy erről mindenki tudjon. I talk about it again and again. And do you know what I went through? I did this happen and this happened and this happened and this happened. Én mindenkinek csak mesélném, hogy tudod, mind mentem keresztül, ez és ez és ez és ez történt. Look what I went through. Nézzétek meg, mind mentem keresztül. But Srila Prabhupada, he understood that everything is the plan of the Lord. Prabhupád, ő értette, hogy minden az Úrnak a terve. Never became a victim. Soha ne váljatok áldozattá. So we talk about the victim mentality. Ugye beszélünk az áldozat mentalitásról. If we really understand Krishna consciousness, then there's no question of the victim mentality. Hogyha igazából megértjük a Krishna tudatot, akkor az áldozat kép, vagy az áldozat mentalitás fel sem merül. Because a devotee sees Krishna everywhere. Mert egy bakta mindenhol Krishnát látja. Yeah. So there's scales in life. A scale, balance. Az életben ugye ott vannak ezek a mérlegek, van az egyensúly. Okay, so yeah. No, that's not good. Hold on. Okay. Hello. Okay, anyway. So ignore this. So this is a scale. So this is the weight. So if you think of this as the weight of life. Gondoljunk erre a serpenyőre, mint az életnek a súlyára. And this is the weight of love for Krishna. Az pedig a Krishna iránti szeretetnek a súlya. Jó? So there's these two scales in life. Ugye az életben van két mérleg. Yeah. Ugye a mérlegnek van két serpenyője. So the fact is that Prahlāda Maharaj was so developed in his bhakti. Prahlāda Maharaj nagyon fejlett volt az ő odaadásában, bhaktiában. The love side was so deep and so strong, so heavy. A szeretet oldal annyira mély volt, olyan nagy volt, olyan súlyos volt. So then despite so many challenges, problems, confusions in life, És annak ellenére, hogy rengeteg kihívás és nehézség volt az életében, so many provoking situations, rengeteg kihívást jelentő helyzettel kellett szembenéznie. Srila Prabhupada gave the definition of a great personality. Srila Prabhupád megadta egy nagy személyiségnek a definícióját. He said, what did he say? That the greatness of a man is shown by his ability to tolerate provoking situations. Srila Prabhupád mondta, hogy egy embernek a nagysága azon mutatkozik meg, hogy mennyire képes tolerálni kihívást jelentő helyzeteket. The greatness of a man is shown by his ability to tolerate provoking situations. Egy embernek a nagysága azon mutatkozik meg, hogy mennyire képes tolerálni kihívást jelentő helyzeteket. So this side can be very, very heavy sometimes. Néha ez az oldal nagyon súlyos tud lenni, Very intense. nagyon intenzív. How do you stay sane? Hogyan tud az ember megőrizni az épp elméjét? How do you stay whole? Hogyan marad az ember egyben? How do you stay happy? Hogyan marad az ember boldog? If that's allowed in this world. If that's allowed in this Hogyha world, ez egyáltalán meg van engedve ebbe a világban. there has to be something deeper going on in life. Valami mély dolognak kell történni az életben. So this love aspect has to be developed. Ennek a szeretet aspektusnak kifejletnek kell lennie. So despite this side being heavy at times,
Habár ez az oldal néha nehéz és súlyos az életben, and it feels like it's getting heavier and heavier and és heavier, néha és úgy érezzük, hogy egyre súlyosabb és nehezebb, this side has to become even heavier. akkor ennek az oldalnak még nehezebbé és súlyosabbá kell válnia. This is the only solution. Ez az egyetlen lehetőség, egyetlen megoldás. Krishna is the only solution. Krishna az egyetlen megoldás. So they say advanced personalities, a guru is heavy, they say. Ugye szokták ezt mondani, hogy fejlett személyiségek, ők nagyon súlyosak. Ugye maga ez a szó, hogy guru azt jelenti, hogy nehéz vagy súlyos. So what does this mean? Prabhupada said guru means heavy. What does it mean? Prahlāda mondta, hogy a guru azt jelenti, hogy súlyos, de ez mit jelent? Often we hear heavy with knowledge. Sokszor halljuk azt, hogy súlyos a tudás miatt. When you have knowledge, it gives weight, it gives clarity, it gives a deeper perspective. Amikor ott van a tudás, akkor az ad egy mélységet, egy tisztánlátást, egy súlyt. Yeah, so someone is in doubt, and then Krishna says, with the sword of knowledge, cut all doubts. Amikor valaki tele van kétségekkel, akkor Krishna mondja, hogy a tudás kardjával vágt keresztül a kétségeket. But another element of being heavy is being heavy with love. De egy másik aspektus a súlynak, vagy a nehézségnek, hogy valaki a szeretettől súlyos. Having a depth of realization of Krishna in the Amikor valakinek van a Krishnával való kapcsolatáról egy megvalósítás, és annak van egy mélysége. Because tests in life lead to taste in life. Mert az életben a próbatételek ízhez tudnak vezetni. If you go through tests and you do so in Krishna consciousness, then that will lead to greater taste in life. Hogyha valaki próbatételekkel találja magát szembe az életében, és Krishna tudatosan tud azokon keresztül menni, akkor az nagyobb ízt fog neki nyújtani. Is that good, Madhupati? Ez így jó? Okay, so we have to go through the tests of life. Végig kell mennünk az életnek a tesztjein. And develop the love. És ki kell fejlesztenünk a szeretetet. And if we do that, then no amount of opposition or problems can faze us. És hogyha ezt megtesszük, akkor nincs olyan mennyiségű próbatétel vagy nehézség, ami eltántorítana bennünket. Vishwanath Chakravarti Thakur gives a very nice definition of love. Vishwanath Chakravarti Thakur egy nagyon szép definíciót ad arról, hogy mi a szeretet. He explains when there's a relationship between two people. Azt mondja, hogy amikor két személy között van egy kapcsolat, And there's every reason for that relationship to break. és minden oka megvan annak, hogy ez a kapcsolat az megszakadjon. Yeah, so divorces, in society today, maybe 70% divorce rate. Ugye a mai társadalomban kb. 70%-os a vállási arány. And the most common reason is irreconcilable differences. Ugye a legnagyobb vállási ok az a kiengesztelhetetlen ellentétek. So easy to say, yeah, irreconcilable differences. Igen, ezt nagyon könnyű mondani, hogy olyan nézeteltérés van közöttünk, ami megoldhatatlan. So Chakravarti Thakur says, if there's every reason for the relationship to break, És Vishwanath Chakravarti Thakur mondja, hogy ha kapcsolat szempontjából minden adott, hogy megszakadjon, so much tension, nagyon nagy a feszültség, problems and obstacles, sok probléma és akadály van, but still the relationship remains. de még mindig a kapcsolat megmarad. That is love. Akkor ez szeretet. So there's every reason here for Prahlāda to just forget about it. Prahládnak itt minden ok adott ahhoz, hogy csak így elfelejts az egészet. Krishna, this is too much. Krishna, ez már túl sok. Hey, I'm 5 years old, give me a break. Még csak 5 éves vagyok, hagyjál már békén. He could say so many things. Annyi mindent mondhatna. He's being abused by his father, Az apja bántalmazza. right? In every way. Minden lehetséges módon. But Prahlāda's solution is not to complain, De Prahládnak nem az a megoldása, hogy panaszkodik, not to criticize, nem fog kritizálni, not to look for other options, nem fog más opciót keresni,
But his solution is to increase the weight of his love. Hanem az ő megoldása az, hogy a szeretetének a súlyát növeli. And this is something that no one can stop us from doing. És ez egy olyan dolog, amit senki nem befolyásolhat, senki nem állíthat meg bennünket ebben a törekvésben. We can't control this side. Ezt az oldalt nem tudjuk kontrollálni. Yeah. The weight of life, the difficulties, the obstacles, you think it's going to get easier. Maybe it will, maybe it won't. We can't control that. Az életnek a súlya, hát mi reménykedünk benne, hogy könnyebbé válik, de lehet, hogy nem. Ez nem a mi befolyásunk alatt áll. We want to, Szeretnénk, but we can't. de nem tudjuk befolyásolni. Either we already know that, or Krishna will teach us that in life. Vagy már most tudjuk ezt, vagy Krishna meg fogja nekünk tanítani az életben. Better to know it, it's less painful. Jobb tudni, mert akkor kisebb a vele járó fájdalom. So we can't do much about this side, that's going to happen. Erről az oldalról nem sokat tudunk ezzel tenni, ez így is úgy is meg fog történni. The real solution is this side. De a valódi megoldás ezen az oldalon van. Because then nothing hurts you. Mert semmi nem tud bántani téged. This is real protection. Ez a valódi védelem. And Prahlāda Maharaj is a shining example. És Prahlāda Maharaj ennek a ragyogó példája. Okay. So despite all of this persecution, Szóval mindezen meghurcoltatások ellenére Prahlāda Maharaj is a soldier. Prahlāda Maharaj egy harcos, egy katona. He continues on with his preaching mission. Folytatja a prédikáló misszióját. He's not laying in bed depressed. Nem fekszik az ágyába depressziósan. I wouldn't blame him. Nem hibáztathatnánk érte. Like one really nice thing about Bhagavatam is there's so many wonderful stories. Put yourself in this situation. A Śrīmad-Bhāgavatammal kapcsolatban az is nagyon csodálatos, hogy annyi helyzet van, amiben az ember bele tudja magát helyezni. Just look around and imagine yourself there in the pages of the Bhagavatam. Csak nézzetek körbe és képzeljétek el saját magatokat a Bhāgavatam oldalain. It's a very absorbing experience. Egy nagyon magával ragadó vagy mélyítő tapasztalat. But Prahlāda continues to preach. De Prahlāda folytatja a prédikálást. Nothing's going to stop him. Nem fogja őt semmi megállítani. So not only does he maintain his own spiritual consciousness, his own Christian consciousness, but he's wanting to share it with others as well. Nem csak, hogy fenntartja és megőrzi a saját Krishna tudatát, hanem meg akarja ezt osztani másokkal. So when the schoolboys, his friends, they say, hey Prahlāda, let's go and play. Amikor ott van az iskolában, akkor a játszó pajtásai mondják, gyere Prahlāda játszani. See in the Bhagavatam, Srila Prabhupada, at the beginning of every canto, he puts a verse. A Śrīmad-Bhāgavatam minden énekének elejére Prabhupád tesz egy verset. 761 from the Bhagavatam. 7-6-1 Śrīmad-Bhāgavatamból. Shri Prahlāda Vacha Kaumaram Acharit Pragyo Dharman Bhagavataniha Durlabham Manusham Janma Tadapi Adruvamartadam. He explains what is Prahlāda's response when the schoolboys say, hey, let's go and play. What does Prahlāda say? Mit fog mondani Prahlāda, amikor a többiek hívják játszani? Mi a válasza? There is no time to play. Nincs idő játszani. I don't have time for that. Nekem erre nincs időm. Gaumara, youth, this is the time. Kómára, a fiatalkor, ez az idő. Not to play, Nem a játékra, to make the most of this human form of life. hanem hogy a legtöbbet kihozzuk ebből az emberi születésből. Durlabham manusham janma. Durlab means very difficult. This manushya janma. Manushya janma paya Radha Krishna Nabhajiya Janiya Shuniya Vishakainu. Narottam Das Thakur says that I've got this human form of life. Narottam Das Thakur mondja, hogy megkaptam ezt az emberi létformát, ezt az emberi születést. So precious. Annyira értékes. And it's very important to reflect on this. És For all nagyon of us. fontos mindannyiunknak erről gondolkozni. I have such an opportunity. Olyan lehetőség áll a rendelkezésemre. Manushya Janamapaya Radha Krishna Nabhajiya. I didn't use my time to budge, to chant the names, to meditate on Radha Krishna. Megkaptam az emberi születést, mégsem használtam az időmet arra, hogy dicsőítsem Rádhát és Krishnát. Janiya, Shunya Vishakain. Knowingly, I've drunk poison. Tudatosan mérget ittam. So Prahlāda Maharaj is saying, hey,
There's no time for messing around. We have the human form of life. This is your opportunity. Prahlāda Mahārāj pedig mondja, hogy nincs idő itt hülyéskedni, akkor megkaptuk az emberi létformát, most van itt az idő, hogy ezzel kezdjünk valamit. So basically, Prahlāda became the guru of the school. Gyakorlatilag Prahlāda vált az iskolában a guruvá. And all the boys became his followers. És a fiúk pedig a követői lettek. They could see that Prahlāda had something very, very special. Ők látták azt, hogy Prahlādnak van valami nagyon különleges a birtokában. So they asked him, hey, so how did you become such an amazing person at such a young age? Kérdezték, hogy váltál ilyen csodálatos személyiségé ilyen fiatalon? What is your secret? Mi a titkod? So then Prahlāda Mahārāj gives him amazing teachings. És akkor Prahlāda Mahārāj lenyűgöző tanításokat ad. And these are some of the most quoted verses. Srila Prabhupada quoted these verses very extensively. Srila Prabhupada nagyon gyakran idézte ezeket a verseket, ezek a versek a leggyakrabban idézett versek. So then, he explains his history. He explains his history. Elmeséli a történetét. Yeah. So when Hiranyakashipu, you may remember from last 2 weeks ago, Hiranyakashipu went off to meditate. Lehet, hogy emlékeztek, 2 hete beszéltünk erről, hogy amikor Hiranyakashipu elment meditálni, in an effort to become immortal. Abban a törekvésében, hogy halhatatlanná váljon. His wife was alone. A feleség egyedül maradt. And she happened to be pregnant. És éppen várandós volt. Her name was Kayadu. Yes. Kayadunak hívták. Yeah. So the demigod saw, okay, Hiranyakashipu is not in town. A félistenek pedig látták, jó, Hiranyakashipu elhagyta a várost. In this womb is Hiranyakashipu Jr. Ott abban a méhben, anyaméhben ott van Hiranyakashipu fiatal önvalója. We don't want this. Ezt mi nem akarjuk. So Indra and the demigods, they kidnapped Kayadu. Ezért Indra a félistenekkel együttműködve elrabolták Kayadut. And they thought we're going to kill him. Gondolták, hogy meg fogják ölni. Kill the baby, kill the mother, nip the evil in the womb, in the bud. Nip the evil in the bud. Megöljük a démon, megöljük az anyával együtt, ugye akkor még csirájában elfortjuk a problémát. But then Narad Muni comes and says, no, stop. De megérkezik Nárada Muni, és azt mondja, álljatok meg. It is reasonable to believe that this is going to be Hiranyakashipu Jr. Jogotok van, és racionálisan lehet azt gondolni, hogy Hiranyakashipunak a kis énje ott van az anyamében. But actually it's not the case here. De igazából itt most nem ez történik. In this womb is actually an amazing, great, pure soul. Ebben az anyamében egy csodálatos, lenyűgöző, tiszta lélek van. And he's going to do amazing things for the world. És csodálatos dolgokat fog tenni a világért. So Narad Muni intercepted and he took Kayadu with him. Nárada Muni akkor így közbeavatkozott, és magával vitte Kayadut. And he took Kayadu to his ashram and instructed her in the science of Krishna consciousness. Elvitte őt a saját ashramjába, és a Krishna tudat tudományára tanította. And Kayadu was hearing. Kayadu pedig hallgatta. And Prahlāda was hearing. És Prahlāda is hallgatta. Prahlāda was hearing these amazing teachings from the greatest preacher of all time. Prahlāda hallgatta a legnagyobb tanításokat az univerzum valaha élt legnagyobb prédikátorától. Whoever we hear from primarily, that seed is implanted into our heart. Akitől először hallunk, vagy alapvetően hallunk, akkor az a mag olyan módon el lesz ültetve a szívünkben. And therefore we have to be very conscious that whoever we hear from, ezért nagyon tudatosnak kell lennünk arról, hogy kitől hallunk. we really want to accept. Nagyon szeretnénk ezt elfogadni. So Prahlāda Mahārāj was drinking the nectar of Narad Muni's preaching. Prahlāda Mahārāj ilyen módon akkor itta Nárada Muni prédikálásának a nektárját. And in this way he captured so much transcendental wisdom. Ilyen módon rengeteg transzcendentális bölcsességet tudott magáévá tenni. So, and that's why Prahlāda was so focused on sharing Krishna consciousness. Ezért volt Prahlāda annyira lelkes megosztani a Krishna tudatot másokkal. Yeah, and he really embodies this compassionate nature. És megtestesíti ezt az együttérző természetet. So Prahlāda says in these verses that, the many great personalities, what do? They go to the forest and focus on their own perfection.
És Prahlāda akkor mondja, hogy igen, vannak ezek a nagy személyiségek, akik mit tesznek a saját tökéletességük elérése érdekében, elmennek az erdőbe. They walk away from the world. Elsétálnak a világtól. But Hátat fordítanak a világnak. Prahlāda says, I don't want to be liberated alone. De Prahlāda mondja, hogy nem akarok egyedül felszabadulni. For me it's a problem if it's just me alone. Számomra ez egy probléma, hogyha csak egyedül vagyok. Yeah, I can chant and hear about Krishna, that's fine, but I want others to know about Krishna as well. Tudok egyedül énekelni, emlékezni, ez úgy rendben van, de akarom, hogy mások is ezt tegyék. I have this need to help other people. Ott van bennem ez a szükség érzet, hogy segítsek más embereknek. So this sharing of transcendental knowledge is such a wonderful thing. A transzcendentális tudás másokkal történő megosztása annyira csodálatos. I was speaking to one devotee yesterday and I was just encouraging him. He's working, has a family. Beszéltem egy baktával tegnap, próbáltam bátorítani, ez egy dolgozó bakta családja van. And I've been encouraging him just to preach somehow. És valahogy arra próbálom lelkesíteni, hogy találj meg a módját annak, hogy tud prédikálni. So then we agreed that on the way home from work, when he gets off the train, he'll spend half an hour at the train station, 4 times a week, trying to distribute some books. És abban egyeztünk meg, hogy amikor megy haza a munkából és leszáll a vasútállomáson, akkor hetente 4-szer fél órában próbál könyvet osztani az ott lévőknek. He lives here in Budapest. Itt lakik Budapesten. Just outside Budapest, actually. Budapesten kívül. And so he started last week. Múlt héten kezdte. And he was just telling me he was a little shy. Hát elég félénk, vagy visszahúzódó. But I was just encouraging him to, you know, to take on this identity. Ezért csak bátorítottam arra, hogy vegye magára, vagy fogadja el ezt az identitást. I'm spirit soul, of course. Örök lélek vagyok persze. I'm a servant of Krishna. Krishnának a szolgája vagyok. And I'm a preacher of Krishna consciousness. És a Krishna tudatnak vagyok a prédikátora. And I was encouraging him to accept this identity, and he was scared. És bátorítottam arra, hogy fogadja el ezt az identitást, amitől nagyon félt, mert gondolta, hogy a prédikátorok valahol ott vannak fönt. I said, no. Mondtam, hogy nem. You know, a preacher, and he said, I only gave out 3 books. És mondta, hogy de csak 3 könyvet osztottam. I said, that's amazing. Mondtam, hogy ez lenyűgöző. That's 3 people who have the potential to know about Krishna. Ott van 3 személy, akikben most már ott a potenciál, hogy halljanak Krishnáról. That's so amazing, so Ez wonderful. annyira csodálatos, lenyűgöző. Such an achievement. Ez hihetetlen eredmény. So we should all consider ourselves to be preachers of Krishna consciousness. Mindannyiunknak úgy kell tekintenünk önmagunkra, mint a Krishna tudat prédikátorai. And think about what we can do to contribute to others' spiritual welfare. És azon kell gondolkoznunk, hogy mit tudunk hozzáadni ahhoz, hogy mások fejlődjenek a lelki életben. Because there's various different elements to an individual's psychological, emotional makeup. Mert nagyon sok összetevője van egy egyén fizikai vagy mentális felépítésének, vagy amiből áll valaki. So what makes up our vision, the faith that we have in the heart? What constitutes, Mi testesíti meg azt a látásmódot, vagy azt a hitet, amit a szívünkben hordozunk? Yeah, so one is the conditions of our previous life. Ugye ott van az előző életeinkből hozott feltételekhez kötöttség. Yeah. So whatever samskaras we accumulated in previous lives. Minden samskár, amit előző életünkben felhalmoztunk. Yeah. And from that we're affected by whatever we cultivated previously. És ez egy természetes dolog, hogy amit korábban kultiváltunk, az hatással van ránk. Then there is the interaction. This life. Aztán ott van az ez életbeli interakció vagy kapcsolódás. So what kind of an environment did I grow up in? Milyen fajta környezetben nőttem én föl? What was the kind of narrative of life? Mi volt az életnek a narratívája? And that molds our vision of the world. És ez meghatározza azt, hogy hogyan látjuk a világot. So the conditions of our previous life, can we do much about that? Az előző életeinek a feltételekhez kötöttségével tudunk valamit kezdeni. Previous life
done, dusted, we've got the result of that. What can we do? Nothing. Múlt életeink, azokat már megcsináltuk, megkaptuk az eredményt érte, nagyon sok tennivalónk nincsen. Our interactions that we've already had in this life, what can we do about it? Azok az interakcióink, amik már megtörténtek ebben az életünkben, azzal sem tudunk mit kezdeni. Yeah, it's already done and it's already molded us. Ez már megtörtént, és ez már hatással volt ránk. But there's something that we can do De van valami, amit tehetünk now, most. and that's Bhagavat. Ez a Bhagavata. Person Személy and book. és a könyv. Be around people who represent the Bhagavatam, Legyünk olyan személyek közelébe, akik képviselik a Bhagavatamot. who think, walk, talk Bhagavatam. Akik úgy gondolkoznak, úgy cselekszenek, és úgy élik az életüket, mint a Bhagavatam. Not always accessible. Nem mindig elérhető. Next thing, which we can do anytime, anywhere, De a következő dolog, az bármikor, bárhol megtehetjük. book Bhagavat. Az a könyv Bhagavata. To be around, or to be absorbed in, the Hogy Bhagavatam. elmerüljünk, To connect with Shastra. hogy kapcsolódjunk, csatlakozzunk a sászrához, szentírásokhoz. This we can do 100%. Ezt 100%-ban megtehetjük. And this really changes the vision with which we look at the world. És ez nagy mértékben megváltoztatja azt, hogy hogyan látjuk a világot. Yeah, so we come into this world with a particular condition, Bejövünk ebbe a világba, megérkezünk ebbe a világba egy adott feltételekhez kötött állapotban. we have a certain interaction in this world. Aztán van egy interakciónk ezzel a világgal. Both of these aren't changeable, Ezek nem megváltoztatható dolgok. but this is something that we have the choice to do now. De ezekkel kapcsolatban van szabad választásunk most. Both for ourselves and for others. Magunk számára is tudunk ezzel kapcsolatban dönteni, és mások számára is. So the demons were previous lives, they probably did something not very good because they're born in demon bodies. A démonok előző életükben valószínűleg valami nem túl jó dolgot csináltak, hiszen démon testbe születtek. Prahlāda's demon students are then surrounded by demons all their life. Prahlád ugye egész életében addig démonok között nőtt fel, démon osztálytársak között nőtt. But by coming in touch with Prahlāda, De azzal, hogy Nārada Munival kapcsolatba került, the boys are coming in touch with Prahlāda. de azzal, hogy a fiúk, Prahládnak az osztálytársai kapcsolatba kerültek Prahláddal, And they can come in touch with the Bhagavatam. és ők akkor így kapcsolatba kerültek a Bhagavatammal, This gives hope. ez reményt ad. This can change everything. Ez mindent meg tud változtatni. Yeah, so connecting to Shastra, Amikor kapcsolódunk a szentírásokhoz, giving them spiritual knowledge, adja a lelki tudást, gives them spiritual vision, adja a lelki látást, and therefore spiritual connection. és akkor ilyen módon a lelki kapcsolódást. So this is what Prahlāda is really doing. Ez az, amit Prahlád igazából tesz. So Prahlāda gives the 9 processes of devotional service. Ugye Prahlád elmondja az odaadó szolgálat folyamatának 9 módszerét. And there's 9 processes. What is the most important? Van 9 folyamat vagy módszer, mi a legfontosabb? Hearing. A hallás. Someone else, a different opinion? Valaki más? Huh? Más vélemény? Kirtan means? What is Kirtan. kirtan? Mit jelent a kirtan? Shravanam, kirtanam. Ugye ez a Shravanam kirtanam. Practically for us, what does kirtanam mean? Mit jelent számunkra gyakorlatban a kirtanam? Also? Huh? Chanting. Ugye Anyway, ez éneklést let's jelent. keep it simple. Shravanam, kirtanam, Vishnu smaranam. These 3 things, they really summarize the essence of what our Krishna consciousness process is. Tartsuk egy ilyen egyszerű módon, a Shravanam, Kirtanam, Smaranam, ez a 3 folyamat, ez igazából megtestesíti azt, amiről nekünk a Krishna tudat gyakorlása szól. Kirtanam means glorifying Krishna, preaching, Kirtanam azt jelenti, hogy dicsőítjük Krishnát, prédikálunk, and our own chanting of the holy names. és amikor azt is jelenti, hogy mi saját magunk énekeljük a szent nevet. So there's 2 aspects to Kirtanam. Tehát van a Kirtanamnak 2 aspektusa. And
This is what we really have to take shelter of. Ez az, aminél nekünk igazából mélyen menedéket kell vennünk. We move on to Nrsimhadev. Akkor folytatjuk Nrsimhadev történetével. So Prahlāda Maharaj has been abused so heavily, so intensely. Prahlāda Maharajot nagyon erősen bántalmazták. And then the Lord appears. És az Úr megjelenik. Lord Nrsimhadev appears in order to protect his devotee. Az Úr Nrsimhadev megjelenik, hogy megvédje baktáját. Yes, so when Hiranyakashipu challenged Prahlāda for the third time, amikor Hiranyakashipu harmadszor is felkérdezte Prahlādot. so he asked Prahlāda first time. Prahlāda said, leave to the forest and worship Vishnu. Először megkérdezte tőle, hogy mi a legjobb, akkor mondta, hogy elmenni az erdőbe és csak az Úr Visnut dicsőíteni. Second time he said, Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. Aztán másodszor mondja, hogy Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. Then he was tortured. Akkor megkínozzák. Now the third time, és ott van a harmadik alkalom. the third meeting between father and son. A apa és fiú közti harmadik találkozás. We see the loving interaction. Amikor látjuk a szeretetteljes viszonzást. Prahlāda does not budge an inch. Prahlāda egy mustármagnyit nem mozdult, vagy nem változott. Hiranyakashipu becomes very angry. Hiranyakashipu rendkívül dühös lesz. And out of that anger, Nrsimhadev comes to protect his devotee. És abból a dühből akkor megnyilvánul Nrsimhadev, hogy megvédelmezze baktáját. So in this next section we'll be hearing about how the Lord comes to slay this demon. A következő részben arról fogunk hallani, hogy hogyan jelenik meg Nrsimhadev, hogy elpusztítsa a démont. Nrsimhadev is extremely angry. Nrsimhadev rendkívül dühös. And he kills him. Megöli. But then he's still angry. De még mindig dühös. How could someone harm my devotee? Hogyan bánthatja valaki az én baktámat? The Lord is extremely protective. Az Úr rendkívül védelmező of his devotees. a baktái felé. And so, so Nrsimhadev is so angry, everyone's scared to go near him. Nrsimhadev annyira dühös, hogy mindenki fél attól, hogy megközelítse. So they have to figure out how to pacify the Lord. Ki kell találniuk, hogy hogyan békítik meg az Urat. And then ultimately we'll hear at the end how Prahlāda is given various benedictions. Aztán a végén hallunk arról, hogy Prahlāda hogyan kap különféle áldásokat. And coronated the king. És hogyan lesz megkoronázva királyként. We're going to continue in 10 minutes with the open heart surgery of Hiranyakashipu. 10 perc múlva folytatjuk egy nyitott szívműtéttel, amit ugye Hiranyakashipu Nrsimhadev mutat be. Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so we're continuing now with Hiranyakashipu and his misdemeanors. Folytatjuk tovább Hiranyakashipuval és rendetlenkedéseivel. Hiranyakashipu was angry. Hiranyakashipu dühös volt. Often we find that the parents live through their children. Sokszor van az úgy, hogy a szülők a gyerekeiken keresztül élnek. You know, they want their children to be just like them. Azt akarják, hogy a gyerekük legyen pontosan olyan, mint ők. And Hiranyakashipu was definitely in that category. És Hiranyakashipu biztosan egy ilyen szülő volt. He was the greatest, most fearsome demon in the universe. Ő volt az univerzum legfélelmetesebb, legrettenetesebb And démonja. he wanted Prahlāda to be the same. És azt akar, hogy Prahlāda is ilyen legyen. So, but things weren't going his way. De úgy látszik, hogy nem az ő vágya szerint alakultak a dolgok. What happens when things don't go your way? Mi történik akkor, amikor a dolgok nem úgy mennek, ahogy szeretném? You get a little frustrated, Akkor frusztráltak vagyunk, ugye? angry. Dühösek. So Hiranyakashipu began to become very, very angry. Tehát Hiranyakashipu nagyon-nagyon dühös lett. He had various reasons. Különböző okai voltak erre. His beloved brother, his twin, they were together in the womb. Az ikertestvérét, akivel együtt voltak az anyamében, Had been killed by this Vishnu. megölte ez a Vishnu. He was angry. Szóval dühös volt He emiatt. was angry because his son Prahlāda, who was meant to be his successor, was a devotee of that very Vishnu who had killed his uncle. És aztán ugye a fia meg, akinek ugye őt kellett volna követnie, folytatni az ő művét, ez meg ugyanennek a Vishnunak a hívévé szegődött. And as if that wasn't bad enough, Hiranyakashipu was
angry, because that very Prahlāda was then preaching to the other demons to become devotees of this Vishnu on top. És ha ez nem lett volna elég, akkor ráadásul ez a Prahlāda még prédikál is a többi démon gyereknek. Ez már mindennek a teteje. So Hiranyakashipu's anger was just increasing to its limits, beyond its limits. Tehát az ő dühe az minden határokon túl növekedett. And what he was so amazed by and even more angered by was that despite everything that he had done to persuade him or to cajole him or to force him, Prahlāda was remaining fixed in his devotion to this Vishnu. És ami még jobban dühítette, hogy Prahlāda mindenféle próbálkozásán túl, hogy próbálja őt kényszeríteni, csábítani, terelni, minden próbálkozása ellenére kitartott a hite mellett. Hiranyakashipu asked Prahlāda, where do you get your strength from? Megkérdezte Hiranyakashipu Prahlādot, hogy honnan veszed az erődet? Prahlāda was perfectly equipoised. Prahlāda teljesen nyugodt maradt. He said to his father, I get my strength from exactly the same place where you get your strength. És azt mondta neki, én ugyanonnan kapom az erőmet, mint ahonnan te kapod az erődet. There's only one source of power. Csak egyetlen forrása van az erőnek. Hiranyakashipu asked, who? És kérdezte Hiranyakashipu, kicsoda? Of course he wants his son to say, it's you, my dear father. Azt szerettem volna mondani, hallani, hogy a fia azt mondja, hogy te, kedves apám, hát te vagy a Prahlāda forrás. says, Vishnu. Prahlāda ezzel szemben azt mondta, Vishnu. And that's like his heart is shattering. És ezzel összetört az apja szívét. If he has a heart, you know? Már mintha van szíve. So Hiranyakashipu was incensed. Tehát Hiranyakashipu végtelenig fel volt dühítve. Despite all of the aggression, all of his efforts, this boy is not changing. Minden erőfeszítése, minden haragja ellenére ez a fiú nem változik. These teachers couldn't persuade him. Tanárai se bírtak vele. All of these fools who I sent to try and torture him, that didn't persuade him. Ezek az ostobák, akiket az ő kínzására küldtem, ezek se tudták megváltoztatni a véleményét. He said, I'm going to do it myself. Na, akkor a saját kezembe veszem a dolgokat. See, Prahlāda is amazing, you know. If you imagine a candle, Prahlāda fantasztikus. Képzeljetek el egy gyertyát. if there's a candle, some wind comes, the candle goes out. Hogyha jön egy kis húzat, a gyertyát eloltja. So when the devotion is small, then it can easily be extinguished. Hogyha az odaadás az gyenge, akkor nagyon könnyen ki lehet oltani. But imagine a forest fire. De képzelj el egy erdőtüzet. Yeah, we heard about Californian forest fires and Hallottunk a kaliforniai erdei tüzekről, erdőtüzekről. winds come, what happens to the forest fires? They Hogyha jön a spread, szél, akkor mi lesz az erdőtűzzel? Még they hevesebb spread, they lesz. increase. Még jobb, még hevesebb lesz. Yeah. So Prahlāda Maharaj, forest fires, Prahlāda Maharaj's devotion is like a forest fire. Prahlāda Maharaj odaadása olyan volt, mint az erdőtűz. Winds come, his devotion increases. Ha jön a szél és fújja, még erősebb And lesz. they say in English, when the going gets tough, the tough get going. Hogy amikor nehezen mennek a dolgok, akkor aki kemény, az megy tovább. It works in English better. Angolul egy kicsit jobban hangzik. Yeah. So Hiranyakashipu just couldn't understand this boy. Teher alatt nő a pálma. Igaz? Jó. Bocsánat. So Hiranyakashipu just couldn't understand this boy. Hiranyakashipu egyszerűen nem értette a fiát. He looked at Prahlāda and he said, you're always talking about this Vishnu. Ránézett Prahlādra és azt mondta, te mindig erről a Visnuról beszélsz. Vishnu this, Vishnu that. Vishnu így, Vishnu úgy. Hearing about Vishnu, speaking about Vishnu, thinking about Vishnu. Vishnuról hallasz, Vishnuról beszélsz, Vishnuról gondolsz. Friends with Vishnu. Barátkozol ezzel a Vishnuval. That's all I hear from you. Vishnu. Csak Vishnu, ezt hallom, állandóan ezt. Vishnu, Vishnu. Where is your Vishnu now? Hol van jól Vishnu, a te Vishnud most? Prahlāda said, he's everywhere.
Azt mondta, hát mindenhol ott van. Vishnu is everywhere. Vishnu mindenhol ott van. Hiranyakashipu said, everywhere? Az apja kérdezte, mindenhol? Your Vishnu's everywhere? Mindenhol a te Visnud? He pulled out his sword from his sheath, from the sheath. Kivette a tegezéből a hüvelyéből a kardját. He said, is your Vishnu in this pillar? Vajon a te Visnud itt van ebben az oszlopban? Prahlāda said, yes, he's everywhere. Prahlāda azt mondja, igen, mindenhol ott van. So then Hiranyakashipu got his fist and he smashed the pillar. És akkor Hiranyakasipu az öklével szétzúzta az oszlopot. And out jumps Nrsingadev. És kiugrik ki Nrsingadev. Nrsingadev Bhagwan ki. Jai! So this point, this is Sthana Ugra Nrsinga. Ez az oszlopból kijövő dühös Nrsimha. So there are various Nrsingadevs. Különféle formája van Nrsingadevnek. Different moods. Különféle hangulatban van. There's Ugra Nrsinga. De van a dühös Nrsimha. He is angry Nrsingadev. Nagyon dühös. Why is he angry? Miért dühös? Because this demon has been harming his devotee. Mert ez a démon bántalmazta az ő baktáját. The Lord is very, very protective of all of us. Az Úr nagyon-nagyon védelmező valamennyiünkkel The greater the kapcsolatban. devotee, the more protective the Lord naturally. Minél nagyobb bakta valaki, annál jobban védelmezi Isten. That means that, okay, we'll be protected. Sorry. That means we'll be protected. Ami azt jelenti, hogy mi meg vagyunk védve. But we also have to be very careful how we treat each other. És éppen ezért nagyon kell vigyáznunk, hogy hogyan bánunk egymással. So at this point, Hiranyakashipu, yes, he's Ugra Nrsinga, but this is Sthana Ugra Nrsinga. Tehát ő dühös Nrsimha, de a Sthana oszlop. Sthana means from oslop. Igen. Tehát az oszlopból kijövő dühös Nrsimha. That is the most angry Nrsingadev. Ez a legdühösebb formája Nrsingadevnek. There's angry Akkor kijön az Nrsingadev. oszlopból. There's angry, there's more angry, and there's most angry. Yeah, dühösebb, legdühösebb. Yeah. So right now, Hiranyakashipu Nrsingadev is the most angry. This is Sthana Ugra Nrsinga. Tehát ugye ez a Sthana Ugra Nrsinga, az a legdühösebb formája And he's Nrsingának. ready to kill. És kész arra, hogy öljön. Who does he want to kill? Kit akar megölni? Hiranyakashipu. So he's got two eyes. They're like molten gold, burning red with fire. A két szeme olyan, mint az olvadt arany, vörös dübe forog. It's described his ears are razor sharp. A fülei olyan élesek, mint a borotva. His nostrils were like caves. Az orjukai, mint a barlangok. And he was so tall, so big, it looked like he was touching the sky. És oly magas volt, mintha az eget érintené. And he was roaring. Nrsingadev was roaring. És üvöltött. There was only one thing on his mind. Csak egy dologra gondolt, Kill Hiranyakashipu. megölni Hiranyakasiput. Yeah. So then for a while he plays with him a little bit, has a bit of Egy fun. kicsit ugye, mint a macska az egérrel játszott vele. I was going to say that. Like a cat playing with a mouse. Hogy a macska játszik I az say that egérrel. I'm just translating your thoughts. Oh, that's translation. Yeah. So, and then eventually És végül he gets Hiranyakashipu on his lap. Végül aztán Hiranyakasiput az ölébe fekteti, And this is the first open heart surgery in history. a történelemben ez az első nyílt szívű műtét. He takes him and he rips him apart with his Fogja nails. és széttépi. I won't go into the details, you can read the Bhagavatam. Nem megyek a részletekbe, olvassátok el a Bhagavatamban. But at this point, Hiranyakashipu came to an end. He decimated him with his nails. Tehát ezen a ponton Hiranyakasipu végét érte. The Lord killed Hiranyakashipu not inside, not outside, but in the doorway. A Hiranyakasiput az Úr nem bent vagy kint, hanem a küszöbön ölte meg. Not in the air, not in the ground,
on his lap. Nem a levegőben, nem a földön, hanem az ölében. It wasn't day, it wasn't night, it was twilight, just in between. Nem volt se nappal, nem volt se éjjel, hanem alkony. No weapons, his nails. Nem fegyverekkel ölte meg, hanem a karmaival. Nakam adbhuta shringam, nakam is nails. Tehát a karmaival ölte meg. So Niranjan Maharaj tells a story that, you know, in the 70s there were these accusations that these Hare Krishnas were deprogramming. Ugye a 70-es években voltak ilyen vádaskodások, hogy a bakták ugye így programozzák egymás agyát. Basically brainwashing young people ugye, to become devotees. Agymosásban részesítik a fiatal baktákat. Yeah. So there was this accusation. Szóval voltak ezek a vádak. So Niranjan Maharaj had to be at the stand. He had to give evidence. És Niranjan Maharajnak tanúként kellett megjelenni a bíróságon. And as part of the evidence, they brought this picture. És a vád, mint bizonyítékot ezt a képet hozta. So they asked Niranjan Maharaj, can you explain this picture? És megkérték Niranjan Maharajot, magyarázz el ezt a képet. What exactly is happening here? Mi történik itt? Niranjan Maharaj said, well, actually, this is the half man, half lion incarnation of the Lord, of God. Ugye, hát ez a félig ember, félig oroszlán megtestesülése az Úrnak. Can you explain who's on his lap? Meg tud magyarázni, hogy ki van az ölében? Oh, that's the demon that he killed. Hát az egy démon, akit megöl. And what is that around his neck? És mi van a nyaka körül? Oh, that's the demon's intestines. Jó, ezek a démonok a belei. And who is that offering a garland to? És ki az, aki ezt a virágfüzért ajánlja neki? Oh, that's the son of the demon. Ez a démonnak a fia. So then the conclusion, what the lawyer wanted to edge towards was his idea. Oh, so your idea is that the parents of the devotees will be killed. Tehát ugye az ügyész azt akart ebből kihozni, szóval, hogy ti azt akarjátok, hogy a baktáknak az apját megöljék. And the devotees who you're brainwashing, they'll garland the killers. És akkor ezek a bakták, akiket ti agymosásban részesítettetek, azok virágfüzért ajánlanak a gyilkosnak. So this was used in evidence against us. Hát ezt mint bizonyítékot használták fel ellenünk. This is a nice verse which describes how the Lord comes. Ez egy szép vers, ami elmagyarázza, hogy hogyan érkezik az Úr. Satyam vidhatum nijabritya bhashitam vyaptim cha bhuteshu akhileshu chatmana adrishyatadyadbhutam rupamudvahan stambhe sabhayam namrigam namanusham. It describes that the Lord comes namrigam namanusham. He comes not as a man, not as a beast. Tehát, hogy az Úr úgy jelenik meg, sem mint egy állat, sem mint egy ember. Rupam udvahan in a very amazing form that no one had seen before, half man, csodálatos formában, amit azelőtt soha nem látott senki. Félig ember, félig oroszlán. But he came with a particular purpose. De egy bizonyos cél érdekében jelent meg. What was the purpose of the Lord's manifestation at this point? Mi volt ezen a ponton az Úr megtestesülésének az oka? Satyam vidhatum nijabritya bhashitam, in order to prove true the words of his devotees. Hogy bebizonyítsa, hogy annak az igazságát, hogy ő védelmezi a baktáit. The Lord appeared in a very special way. Az Úr nagyon különleges módon jelent meg. He killed Hiranyakashipu in a very special way. Nagyon különleges módon ölte meg Hiranyakasiput. In order to maintain the words of his devotees. Azért, hogy szavát állja a baktái felé. So Brahma was the first devotee who he came to make sure his words were true. Brahma volt az első bakta, aki The Lord came in order to make sure his words were true. Tehát Brahma szavai, az Úr meg akarta erősíteni azt a Brahma szavait, Brahma ígéreteit
meg akarta erősíteni. Brahma had given various benedictions to Hiranyakashipu. Brahma különféle áldásokat, áldásokat adott Hiranyakasipunak. The Lord appeared and made sure that none of Brahma's words were violated. És úgy jelent meg az Úr, hogy Brahmának egyetlen szava se legyen megcáfolva. Satyam vidhatum nijabrishya bhashitam. Yeah. Then Prahlāda Maharaj's words. És aztán Prahlāda Maharaj szavai. And this verse is actually within the particular context of Prahlāda Maharaj's words. Ezek a szavak egy adott szöveg összefüggésben vannak Prahlāda Maharaj szavaival. Hiranyakashipu asked, is your Lord in this pillar? Ugye Hiranyakashipu azt kérdezte, hogy a te urad ebben az oszlopban van? Yes, he is. Igen. Prahlāda Maharaj, of course, can be justified in thinking that it's based that every atom, the Lord as a super soul is in every atom. Andanta rasa charmanu chayantarashtam. És hát persze Prahlāda Maharaj ezt úgy is értette, hogy az Úr minden atomban benne van. But when Prahlāda said yes, at that point, Nrsimhadev entered into the pillar. És amikor Prahlāda azt mondta, hogy igen, akkor az Úr Nrsimhadev belement az oszlopba. To prove the words of his devotee, right. Azért, hogy megerősítse az igazát az ő baktájának. Then there's the words of Narad Muni. Ezután következnek Nárada Muni szavai. Narad Muni said that he predicted that the demons, he predicted to the demons that there'll be a great devotee. Sorry, to the demigods. Nárada Muni megjósolta a félisteneknek, hogy ebből a magzatból egy nagy bakta lesz. That this won't be an ordinary devotee, rather this personality will be someone who the Lord will come to protect. És hogy ő egy olyan különleges bakta lesz, akért személyesen jön el az Úr, hogy megvédje. And so in order to prove Narad Muni's words correct, the Lord appeared. Tehát az Úr azért is jelent meg, hogy Nárada Muni szavait megerősítse. And then the Kumaras. És azután a kumárák. The Lord said, told the Kumaras that Jay and Vijay will come as demons 3 times. Ugye az Úr azt mondta a 4 kumárának, hogy Jay és Vijay meg fognak jelenni, mint démonok. And so the Lord promised that they will come 3 times as devotees, and I will as demons, and I will kill them. Tehát az Úr megjósolta, hogy 3-szor fognak megjelenni, mint démonok, és 3-szor fogja őket megölni. Yeah. So in order to fulfill that, Nrsimhadev comes. Tehát Nrsimhadev azért is jelent meg, hogy ezt beteljesítse. In order to kill Hiranyaksha earlier and Hiranyakashipu now. Ugye Hiranyaksát korábban megölte, és most Hiranyakashiput öli meg. So the Lord's purpose is manifold. Tehát az Úrnak sokszoros célja van. But he comes in order to fulfill the words of his devotees. Tehát itt konkrétan azért jelenik meg, hogy a baktái ígéreteit beteljesítse. Srila Prabhupada said it's interesting. He said that if you follow the 4 regulative principles, chant 16 rounds, live a strict devotional life for 12 years, then every word that comes from your mouth will be the truth. Hogyha tartjátok a 4 szabályozó elvet, és lecsapázzátok a köreiteket 12 évig, akkor minden szavam, Prabhupád szava, the word of that devotee who practices strictly every word he akkor egy ilyen baktának minden szava megvalósul. So, it's a beautiful life. It's a beautiful life. Ez nagyon szép élet. So, Hiranyakashipu is dead. Hiranyakashipunak annyi. His entrails are scattered around the palace. A különböző testrészei szét vannak szórva a palotában. Nrsimhadev goes and sits on the throne. Nrsimhadev pedig felül a trónjára. But he's still so angry. De még mindig dühös. Sorry, that was a bit disturbing. But he's still so angry. De még mindig nagyon dühös. Everyone's scared. Mindenki fél. The demigods don't want to go anywhere near him. A félistenek nem mernek a közelébe jönni. They say to Lakshmi Devi,
please calm him down. If there's anyone who can calm the husband down, it would be the wife. Ugye Lakshmi Devinek mondják, menj, nyugtass már le. Hát, hogyha valaki le tudja csillapítani a férjét, az a feleség. But Lakshmi Devi says, I've never seen a form of my husband this fearsome, this intense, this angry. Lakshmi Devi azt mondja, még soha nem láttam a férjemet ilyen formában, ilyen dühösnek. But Prahlāda was relaxed. Prahlāda nyugodt volt. Unfazed. Unfazed, unaffected. Nem érintette meg a dolog. Because he knew that Nrsimhadev has two eyes. Mert tudja, hogy Nrsimhadevnek két szeme van. One of those eyes is burning hot with anger to kill Hiranyakashipu. Az egyik szeme az csak ég a dűtől, hogy megölje Hiranyakashiput. But the second eye is full of love and compassion for Prahlāda. De a másik szeme meg tele van szeretettel és együttérzéssel Prahlāda iránt. So who can have that? Two things going on at the same time, such intense emotions at the same time. Hogy van az, hogy valakinek két ilyen nagyon intenzív, erős érzelme van egy időben? But in Prahlāda's heart, this is my Lord, this is my protector. A Prahlāda szívében csak ez volt, ez az Uram, ő az én védelmezőm. So at this point, Prahlāda offers many beautiful, wonderful prayers. Ezen a ponton Prahlāda nagyon szép, gyönyörű dicséretet vagy imát intéz hozzá. Again, these are celebrated prayers, very well known. Ezek nagyon-nagyon kedvelt imák. Yeah, one thing that Prahlāda Maharaj says, that even a saintly person takes pleasure in the killing of a snake or a scorpion. A Prahlāda azt mondja, hogy még egy szent is örömét leli abban, hogyha egy kígyót, a snake and scorpion, vagy egy skorpiót megöl. Once, Srila Prabhupada was visiting his spiritual master Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in Navadvip, Mayapur. Egyszer Navadvip, Mayapurban meglátogatta a mi Prabhupádunk, az ő lelki tanítómesterét, Bhaktisiddhanta Swami Prabhupádot. It's the Saraswati Caitanya Mat. If you come out of ISKCON and you go down the road about 20 minutes, there's the Saraswati Caitanya Mat. Ha Mayapurba kijöttök a kapun és elindultok balra, kb. 20 perc múlva eléritek ezt a Saraswati Caitanya Mat nevű There's Govardhan Hill, there's Radhakund, Shamkund. Van ott minden, Govardhan Hill, Radhakund, Shamkund. And there is Gorkishore Das Babaji Maharaj's Pushpa Samadhi, if I remember correctly. És van Gorkishore Das Babaji Maharajnak egy Pushpa Samadhia is van ott. Anyway, so this happened at that place. Szóval ezen a helyen történt ez a találkozás. There was a snake there. Volt egy snake head. Snake there. Snake there. Volt ott egy kígyó. And Saraswati Thakur ordered for that snake to be killed. És Saraswati Thakur azt mondta, hogy öljétek meg ezt a kígyót. And Srila Prabhupada heard this. Srila Prabhupada ezt hallotta. And he was disturbed. És ez kicsit zavarta őt. So he's a saintly person. He's a saintly person. Ugye ő egy szent ember. A saintly person doesn't want to commit any harm to any other living entity. Egy szent ember nem akar semmilyen kárt tenni semmilyen élőlényben. So he's a little bit disturbed by this idea. Kicsit így zavart ez a dolog, hogy most akkor meg kell ölni ezt They a killed kígyót. the snake. Megölték a kígyót. And Saraswati Thakur was happy. És Saraswati Thakur meg boldog volt, örült ennek. And then later, Srila Prabhupada remembered this verse. És később aztán Srila Prabhupádnak eszébe jutott ez a vers. Where Prahlāda Maharaj says that even a saintly person is pleased at the killing of a snake or a scorpion. Hogy még egy szent ember is örül annak, hogyha megölnek egy kígyót vagy egy skorpiót. And then he understood, my spiritual master is a Bhagavata. Ugye ebből megértette, hogy az ő lelki tanítómester egy Bhagavata. A personality who is so absorbed in the Bhagavatam. Egy olyan személyiség, aki ennyire magáévá tette a Bhagavatamot. That whatever he says or does is based on the Bhagavatam. Hogy bármit tesz, vagy bármit mond, az a Bhagavatamon alapul. So this situation fortified, increased the depth of his faith. Tehát ez az eset megerősítette a hitét Prabhupádnak. Sometimes there may be things which we may see our spiritual master or other senior devotees do, which we just don't understand. Van ugye előfordul, hogy amit egy
rangidős bakta vagy a lelkitanító-mester csinál, hogy nem értjük, hogy miért. Beyond our conception of what's right and wrong. Mert túl vannak ezen a helyes helytelennek a fogalmán. Beyond our understanding. És tehát magasabb szinten vannak, mint amit mi fel tudunk fogni. We should keep in mind that our conception of what's right and wrong may be limited. És el kell fogadnunk, hogy az, ami felfogásunk arról, hogy mi a helyes, mi a helytelen, ez korlátozott. It seems very clear. Killing another living entity is wrong. Úgy tűnik, ez teljesen világos, hogy egy másik élőlényt megölni, az helytelen. But a snake is dangerous, potentially poisonous. De hát ez a kígyó lehet, hogy veszélyes, lehet, hogy mérges. And saintly persons are pleased. És a szent emberek örülnek. Anyway, so just a perspective. Ezt szerettem volna egy összefüggésbe állítani. So Prahlāda Maharaj offers his beautiful, wonderful, heartfelt prayers. És Prahlāda Maharaj felajánlja ezeket a csodálatos szívből jövő imákat. Nrsimhadev is very heartened by these prayers. Nrsimhadev ezeket az imákat hallva a szíve elolvad. And he offers all kinds of benedictions. És mindenféle áldásokat ajánl neki. But Prahlāda says, please, I don't want any benedictions. De Prahlāda azt mondja, én nem kérek semmilyen áldást. And then he says, okay, rendben. if you want to give me one benediction, hogyha egy áldást akarsz adni nekem, then I request. Akkor van egy kérésem. What does he request? Mi a kérésed? Save my father. Mentsd meg az apámat. His father. Ez már nagyon, nagyon túl van mindenen, nem? You said far out. No. Father. Oh, sorry. His father. Okay. I think he's doing it again, giving the class. But it is far out. Yeah, it is far out. Tehát ugye. Okay, Really bocsánat. Yes. Bocsánat. Nem. So this is Prahlāda's torturer. Ugye ez az apja, ez a Prahládnak a kínzója volt. Yeah. But Prahlāda still wants the best for this demon. De Prahlāda még mindig a legjobbat akarja ennek a démonnak. How deep is his love and compassion? Milyen mély az ő szeretete és együttérzése. How tolerant and forgiving. Mennyire béketűrő és mennyire megbocsátó. How deep his meditation. Mennyire mély az ő meditációja. Again, these examples are there for us to learn. Ugye ez megint egy olyan példa, amiből tanulhatunk. And then he says, Prahlāda Maharaj says one prayer. Ezután Prahlāda Maharaj egy imát mond. And it's a very nice prayer which we can recite when we go before the deities. Ez egy nagyon szép ima, amit mi is mondhatunk, amikor a murtik elé járulunk. If you've been to the morning program in New Vrajadam, then in front of Lakshmi Nrsimhadev we chant this prayer. Ugye, ha a farmon vagytok, akkor a Nrsimhadevnek ezt a imát szokták mondani. Yadi dasyasi me kaman varam stam varadarshaba kamanam vidasamroham bhavatastu varam. Oh, varadarshaba. Varad means benediction. Var azt jelenti, hogy áldás. You are the giver of all benedictions. Te vagy minden áldás adója. In India you'll see many deities of Vardaraj. He's the giver of all benedictions. Indiában láthatók ilyen murtikat, hogy Vardaraj a mindenféle áldás adója. I have one request of you, one Nekem plea. Egy kérésem van hozzá, What is egy that plea? könyörgésem. That whatever lust is there in my heart, please remove. Hogy bármi kévágy van a szívemben, azt tisztíts ki onnan. Whatever material desires are there latent in my heart, please make them disappear. Hogyha még van valami anyagi vágy a szívemben, azt légy szíves, azt tüntesd el onnan. And maintain one desire and one desire only, and that is a desire to serve you. És maradjon csak egyetlen egy vágy, az, hogy téged szolgálhassalak. Beautiful prayer. Nagyon szép ima. The Sanskrit is nice. But we have to know the meanings of the prayers that we chant. Fontos, hogy tudjuk, hogy mit jelentenek azok az imák, amiket mondunk. And we have to enter into those meanings. We have to feel the prayers that we make.
Fontos, hogy érezzük át azokat az imákat, amiket mondunk. The feeling in our prayers is the active principle. That's what really touches the Lord. Tulajdonképpen az Urat az az érzés hatja meg, ami az imákban van. Nrsimhadev is very pleased with Prahlāda, of course. Please. Nrsimhadev nagyon elégedett Prahláddal. Nrsimhadev says, Prahlāda, you are benedicted. Nrsimhadev azt mondja, Prahlád, meg vagy áldva. Your whole family is benedicted. Egész családod meg lesz áldva. He says 21 generations up and down are benedicted. 21 nemzedék föl és le áldva lesz. So this is a benefit of having a pure devotee in your family. 21 generations up and down. Ez az előnye annak, hogyha van egy tiszta bakta a családban. Some places it says unlimited generations up and down. Vannak olyan források, akik azt mondják, hogy korlátlan nemzedék. Does this mean that literally 21 generations are liberated? Ez azt jelenti, hogy 21 nemzedék fel lesz szabadítva? I think when we answer this question comes up, we have to remember that Krishna does not impede on the free will of the living entity. Amikor ez a kérdés jön fel, akkor mindig gondolunk el arra, hogy Krishna nem korlátozza a szabad akaratát senkinek. So someone doesn't want it, but Krishna forces someone to go back to Godhead. Go back Valaki to Godhead nem akar visszamenni a lelki világba, de Krishna majd erőlteti, hogy tessék visszamenni. So what it suggests, he's a good translator, yes, sorry. So what it suggests rather is that an individual gets unlimited benefit and the opportunity for purification. Tehát ez igazán azt jelenti, hogy azok a személyek megkapják azt a lehetőséget, hogy visszamenjenek. The opportunity for becoming Krishna conscious. Tehát, hogy egy lehetőséget kapnak arra, hogy Krishna tudatossá váljanak. But they still have to choose Krishna. De nekünk még mindig Krishnát kell választani. Everyone, ultimately, and every one of us has to choose Krishna. Mindannyian, nekünk is, mindannyiunknak Krishnát kell választani. And you may be thinking, hey, I've already chosen him, that's why I'm here. Hát persze mondhatod azt, hogy hát már őt választottam, azért vagyok itt. But our life is full of choices. De a világ állandóan választások elé Every állít moment minket. there's a choice. Sorry? Every moment there's a choice. Minden pillanatban választanunk kell. I'm sitting here hearing about Krishna. Do I continue hearing or do I just space out? Vagy azt, hogyha itt ülök és hallgatok Krishnáról, akkor most tovább hallgatom, vagy így elszpésztelek. Or you could just get up and walk out the door. Vagy egyszerűen csak felállhatok, kimentek az ajtón, Or throw rotten tomatoes at me. vagy megdobálhattok rohadt paradicsommal. That's an English thing, you know, when you don't like a play. Akkor oké, rendben van. Záptojással, magyarok záptojással dobálnak. Okay, right. So we have to choose Krishna constantly in our lives. Nekünk az életünkben mindig folytonosan Krishnát kell választani. And every choice we make towards Krishna, we're getting closer and closer and closer to our ultimate goal. És minden egyes ilyen választással, amikor Krishnát választjuk, közelebb és közelebb kerülünk a végső célunkhoz. So Prahlāda benefited so many generations. Prahlāda annyi generációnak adott áldást, vagy hasznot. And then he says one beautiful verse. És aztán mond egy nagyon szép verset. Evam janam nipatitam prabhavahi kupe kamabi kaman anuya prapatam prasangāt kritvat nasat surashina bhagavana grihita soham katham no vishrije britya sevam. Someone read the translation. Valaki legyen szíves, olvassa fel a magyart. Nice and loud. Szép hangosan. Valaki? Yes, Machi. Kedves Uram, ó Istenségben felsőbb személyisége, mivel egymás után kerültem kapcsolatba az anyagi vágyakkal, lassan egy kígyókkal teli, kiszáradt húgva estem, hogy az emberek többsége teszi. Szolgáld nálad unni azonban kegyesen elfogadott tanítványának. És megtanított arra, hogyan lehet elérni ezt a transzcendentális szintet. Legfőbb kötelességem tehát az, hogy szolgáljam őt. Hogyan is meghatnám el a szolgálatát? When an individual experiences something in Krishna consciousness, hogyha egy egyén valamilyen eseményen
Valami történik egy egyénnel a Krishna tudatban. Prahlāda Maharaj is in this situation where the Lord has come to save him. Prahlāda Maharaj abban a helyzetben van, hogy az Úr megjelent, hogy megvédje őt. He's right there in front of the Lord. Ott van az Úr előtt. It's such an amazing situation, just imagine. Ez egy nagyon csodálatos helyzet, csak képzeljétek The el. Lord is giving him unlimited mercy and benedictions. Az Úr korlátlan áldásban és áldásban részesíti. It's emotional. Ugye ez egy nagyon érzelemmel telített helyzet. Prahlāda is emotional. Prahládnak érzelmei It's vannak. like when someone wins an award like the BAFTAs or the Emmys or whatever. What? When someone wins an award, you know, like a music award. Aha, amikor valaki kap egy ilyen díjat, mondjuk egy Grammy díjat, vagy You know, they stand there, you see them, they stand there with their trophy or whatever it és is. akkor ott áll ezzel a díjjal, a trófeával, And what do? és mit csinálnak? Weep. They weep, they cry, De sírnak, and they thank people. és akkor megköszönik az I embereknek. want to thank this person and that person and És my akkor mama, mondják, hogy ki my mama, my mindenkinek papa, hálásak, ennek, annak, amannak. you know, I want to, you know, they thank all these people who have helped them, Mindenkit felsorolnak, hogy kik segítették őt. who have contributed to their journey, Hogy kik azok, akik az ő útját támogatták. to get this apex in their lives. És hogy elérjék a karrierjüknek ezt a csúcspontját. So Prahlāda Maharaj is at the apex of his life. The Lord is Prahlāda right there in Maharaj front of him. karrierje csúcspontján van. Ott van az Úr előtt, Yeah. And what does he do? és mit csinál? He says, I just want to thank my spiritual master. Meg akarom köszönni a lelki tanítómesteremet. And I want to reaffirm my dedication to my spiritual És master. meg akarom erősíteni az elkötelezettségemet a lelki tanítómesterem iránt. I'll never give up my service to my spiritual master. Soha nem adom fel a szolgálatomat a lelki tanítómesteremnek. I've got everything from my spiritual master. Mindenem a lelki tanítómesterem érdekében van. And I will Tavabhritya Sevam. O Lord, I will never give up the service to your devotee, my spiritual master. Tehát Uram, soha nem adom fel a te baktád szolgálatát. For in Prahlāda Maharaj's heart is Narad Muni. Tehát a Prahlāda Maharaj szívében ott van Nárada Muni. In the same way, we all have, you know, when we say in the morning, we say Jai Gurudev, Gurudev, Amikor Gurudev. mondjuk ezt reggel, énekeljük. Everyone has their own, and there may be different spiritual Mindenkinek masters. megvan a lelki tanítómester a szívében, It's universal prayer, but it's some, in the heart of the individual, they all have their own spiritual master in their heart. minden egyénnek ott van a saját lelki tanítómester a szívében. And if you don't have an initiating spiritual master, it may be Srila Prabhupada, it may be someone who in the future you hope to get initiated. Hogyha még nincsen avató lelki tanítómestered, akkor ott van Prabhupád, vagy van valaki, akit választottál. Or some other Shiksha Guru who has contributed significantly to your spiritual journey. Vagy lehet egy olyan siksaguru, aki jelentős mértékben segített téged ezen az úton. But a key part of spiritual life is to offer thanks to those individuals who really contributed to your spiritual life. De a lelki életnek egy fontos eleme, hogy ajánljuk fel a hálánkat azok iránt, akik segítettek az utunkon minket. To constantly express gratitude and appreciation. És folyamatosan kifejezni a hálánkat és megbecsülésünket. In the mornings at 4:30 here in this temple room. Reggelente, The curtains open. Megnyílik a függöny 4:05-kor. And we pay our obeisances. Shishidhamma Vijay Gauranga ki. Jai. Leborulunk Shishidhamma Vijay Gauranga előtt. And then what do we do? És mit csinálunk? Samsara dhava nalalida loka tranaya karunya gana ghanatvam praptasya kalyana gunarnavasya vande guru shri charanarinda vande guru shri charanarinda. The curtains open and we sing about the spiritual master. Ugye kinyílik a függöny, és a lelki tanítómesterről énekelünk. Vande guru shri charanarinda. To that spiritual master
I offer my respectful prostrated obeisances. Hogy én ennek a lelki tanítómesternek felajánlom a legteljesebb tiszteletemet. Yeah, so one offers one's prostrated obeisances to that spiritual Ugye master. a teljes dandavatot ajánljuk fel ennek a lelki Yashas Tri tanítómesternek. Sandhyam, one meditates on one spiritual master, the three Sandhyas. Ugye a lelki tanítómesteren 3-szor is meditálunk egy nap. So the spiritual master is a key personality in a devotee's spiritual journey. A lelki tanítómester egy kulcsfontosságú személy a bakta lelki útján. And we have to cultivate a deeper and deeper connection and relationship with that spiritual master. It can never be too deep. Can never be Too deep. too deep. Igen, és nekünk állandóan mélyíteni kell a kapcsolatunkat a lelki tanítómesterrel, soha nem lehet ez túl mély ez a kapcsolat. Are there any questions? Vannak-e I kérdések? haven't finished. Még nem fejeztük be, csak most kérdések. Yes. Or maybe I finish and then we ask questions. Yeah? Akkor fejezzük be, és akkor lesz a We're almost kérdések. finished. Majdnem végén vagyunk. Prahlāda Maharaj is coronated. Prahlāda Maharajot megkoronázzák. And in this way the pastime comes to an end. És ez tulajdonképpen ennek a kezdtelésnek a vége. Prahlāda becomes a Vaishnav who goes down in history. Vajsnáv beírta magát a történelemkönyvbe, An amazing, wonderful, inspirational personality. csodálatos, lelkesítő személyiség. A wonderful example for us all to follow. Egy olyan példa, csodálatos példa, akit követhetünk. A last reflection on Prahlāda Maharaj. Még egy gondolat Prahlāda Maharajjal kapcsolatban. He was seeing Krishna everywhere and in everything. Ő mindenhol és mindenben Krishnát látta. How can we do the same? Hogyan tudjuk ezt mi is tenni? First thing, it's very powerful to see God philosophically. Először Krishna. is nagyon fontos, hogy Istent, Krishnát filozófiailag lássuk. By reading Shastra and reflecting on how Krishna is functioning in this world. Hogy azzal, hogy olvassuk a szentírásokat, és olvasunk arról, hogy Krishna hogy működik ebben a világban. When we open the first canto of the Śrīmad-Bhāgavatam, first page, what do we read? Janmādi yasya yatonvayādi tarascharteshva bhigya sarat. That everything is emanating from Krishna. Ugye, hogy kinyitjuk a Śrīmad-Bhāgavatamot, mit olvasunk mindjárt az elején, hogy minden Krishnából árad ki. Krishna says in the Gita, yad yad vibhuti matsattvam śrīmadurjutameva va. Whenever we see, we walk out, we see beautiful flowers in springtime. Ugye a Bhagavad Gitában mondja Krishna, hogy amikor kimegyünk, körülnézünk, látjuk tavasszal a gyönyörű virágokat. So many beautiful things in this world. Annyi szép dolog van ebben a világban. Nature. Természet. I was looking at Govinda, someone sent me some pictures of Govinda Maharaj in Tibet. He went to Kailash. Ugye Govinda Maharaj felment Tibetbe, Kajlásra, And such beautiful, beautiful scenery. és mennyire gyönyörű a táj ott. Where does it come from? Honnan jön? Krishna. Krishnától. So whenever we see anything beautiful, anything wonderful, anything amazing, Shastra trains us to remember this is all coming from Krishna, is but a spark of his splendor. Tehát, hogy amikor látunk valami nagyon szépet, valami csodálatosat, valami lenyűgözőt, akkor jusson eszünkbe, hogy ez mindez Krishnától jön, és az ő fenségének csak egy parányi szikrája. So we have to connect it all and relate sambandha. This is all related to Krishna. Tehát látnunk kell, hogy szambanda, hogy minden Krishnával kapcsolatos. And then we have to see Krishna practically. Aztán gyakorlatilag is kell látnunk Krishnát. So we have to see the presence of the Lord in our lives constantly, like we see with Prahlāda. Ahogyan Prahlād is látta, nekünk is látnunk kell az életünkben, hogy mindig ott van Isten, ott When van there's some Krishna. difficulty in your life, what is the psychology? How do we perceive those difficulties? Amikor nehézségek vannak az életünkben, akkor hogyan fogjuk fel ezeket? How do we compute it in our hearts and minds? Compute? Understand it. Hogyan értjük meg ezeket a dolgokat? We have to see that this is the Lord's will and mercy in my life. Mindig úgy kell látni, hogy ez az Úrnak
az akarata és az ő kegye az életemben. I could say more on that, but Hát, még folytathatnám, de I think we've spoken about this topic quite often. azt hiszem elég gyakran beszélünk erről a témáról. I repeat it because it requires repetition. Azért ismételem ezt állandóan, mert ezt kell ismételni. It's the real test in devotees' lives. Egy bakta életében ez az igazi teszt. And the problem is that this world doesn't train us to deal with problems. Az a probléma, hogy az élet nem képez minket ebben a If you témában. like 24 degrees and it goes up to 26 degrees, then you freak out and you need air conditioning. Hogyha úgy érzed, hogy 24 fokban érzed jól magad, és fölmegy a hőmérséklet 26 fokban, akkor rögtön a légkondicionáló távirányítója után nyúlsz. Especially in the West, we live in a world which doesn't train us to be tolerant and peaceful in this És in the különösen face of nyugaton difficulty. olyan világban élünk, ahol egyáltalán nem nevelnek minket a béketűrésre. But for a successful society, for successful relationships, these things are fundamental. De ahhoz, hogy egy társadalom az jól működjön, ahhoz, hogy jó kapcsolataink legyen, ez alapvetően fontos. Like Vishnu Chakravarti Thakur says, there may be every reason for a relationship to break. Ugye Vishnu Chakravarti Thakur mondja, hogy minden ok meg lehet arra, hogy egy kapcsolat eltörjön, elromoljon. There may be 1,000,001 irreconcilable differences. Lehet 1,000,001 kibékíthetetlen ellentét, But the relationship remains, and that's love. de a kapcsolat marad, ez az élet. Not easy. Nem könnyű. I'm sitting here sermoning, but I know it's not easy. Én itt ülök, de tudom, hogy nem könnyű. But this is important. It's important. De ez nagyon fontos. And to see Krishna's hand in everything. What does Krishna want to teach me in this situation? És hogy mindenben lássuk Krishna kezét. Mire akar engem Krishna tanítani? Állandóan ez legyen a kérdés. I have to learn something here. I have to grow in some way. Valamit meg kell tanulnom, kell, hogy fejlődjek valahogyan. I always think about Prahlāda Narad Muni when he's describing his previous life in the first canto. Ugye sokszor gondolok Nárada Munira, akinek ugye az előző életét leírja a 6. ének. He's a son of a maidservant. Egy szolgáló lánynak a fia, Has nothing in life. semmi nincs az He's életében. also 5 years old. Ő is 5 éves. Narad Muni, Dhruva Maharaj, Prahlāda Maharaj, all 5 years old. Ezek a személyek mind 5 évesek, Helpless. teljesen gyámoltalan, He only knows his mother. csak az anyját ismeri. And his mother goes to milk a cow and is killed by a snake bite. És az anyja elmegy megfejni egy tehenet, és egy kígyómarás megöli. First canto, 6th chapter, I think it's verse 9 or 10. Az elsőnek 6. fejezet, 9-es vagy 10-es vers. Srila Prabhupada says, so Narad Muni, his mother's dies, he has nothing, he has no one. Srila Prabhupada says, poor boy, poor Narad. Ugye, ahogy Srila Prabhupada mondja, ugye, hogy csak az anyja volt, az most meghalt, nincsen senki, ez szegény Nárad. He doesn't say that. Nem He doesn't mondja. say second Narad. Nem mondja. He says, this is the way the Lord drags. Ez az a mód, ahogyan az Úr beránt minket. Drags. Berángat. It's this word. Drags a sincere soul closer to him. Ahogyan vonzza, cibálja magához közelebb és közelebb az őszinte lelket az Úr. So in life, sometimes if the Lord is dragging us, Szóval ebbe az életbe, hogyha az időnként az Úr vonszol minket, why does he need to drag us? It's because we don't do it voluntarily. miért kell vonszolni minket? Hát mert nem akarunk menni. If he's dragging us, then let's be dragged. Lesz. Let us be dragged. Aha. Hát ha rángat minket, hagyjuk magunkat vonszolni. We have to see the Lord practically in our lives day to day. Nap mint nap látnunk kell az Urat az életünkben. And then when we practice this, then we see the Lord spontaneously. És hogyha ezt gyakoroljuk, akkor előbb-utóbb spontán módon fogjuk látni az Urat. Theoretically, Tehát elméletileg, practically, day-to-day life, gyakorlatilag, spontaneously. spontán módon. Yeah.
And then final reflection on how do we approach Nrsimhadev in our lives. És még néhány gondolat arról, hogy hogyan közelítsük meg Nrsimhadevet. Is Nrsimhadev Krishna? Nrsimhadev Krishna? Who says yes? Yes. Quite a lot of you. Who says no? No. 3 people maybe no. Yes. I agree with both of you. Mindkettőtökkel, vagy mindkét csapattal egyetértek. Yes, Nrsimhadev is Krishna. Igen, Nrsimhadev az Krishna, But he's an incarnation of Krishna. de ő Krishnának egy inkarnációja. So yes, he is Krishna, but no, he's not Krishna. Igen, ő az, de nem az. So the Vedic system is refined. A védikus rendszer az nagyon kifinomult, We have to connect with that. és ehhez megfelelően kell kapcsolódni. You know, Christianity is, okay, there's one God, there's Jesus, that's it, simple as that. Surrender to him, do or die. If you don't, then you're going to burn in hellfire. I mean, Tehát a kereszténységben az van, hogy egy az Isten, Jézus, ha tetszik, nem tetszik, ha nem csinálod, akkor mész pokolra. okay, not all Christians say that, of course. I know. I'm just, you know, Persze ez nem ilyen egyszerű ott se, but it's simple. de viszonylag áttekinthető. We have so many different incarnations. Annyi inkarnáció van, And then so many demigods. egy csomó félisten, And then there's Krishna on top. és akkor Krishna van a csúcson, And then we've got spiritual masters, és akkor vannak a lelki tanítómesterek, acharyas in the line, a nagy ácsárják a so vonalunkban, many great personalities. annyi nagy személyiség. I mean, we could be doing puja for, you know, all day. Ami azt illeti, egész nap csinálhatnánk a If púdzsát. you wanted to offer mantras and puja, some respect to all of these personalities. Hogyha minden ilyen személyiségnek elmondanánk a pranámját egész nap. But Nrsimhadev does have a special position. De Nrsimhadevnek van egy különleges helyzete. Garg Muni told Nanda Maharaj. Sorry? Garg Muni tells Nanda Maharaj. Garg Muni Garga Muni mondja Prahlāda. to Nanda Maharaj. Na, ja. So Garg Muni tells Nanda Maharaj, Garga Muni mondja Nanda Maharajnak. pray to Nrsimhadev for Krishna. Pray to Nrsimhadev for the benefit of Krishna. Hogy imádkozni Nrsimhadevhez a Krishna érdekében. Again. Yeah, because Krishna is not God. In Vrindavan, Krishna is not Yeah. God. Ugye Vrindában Krishna nem Isten. Yeah, because there's so many demons coming. És annyi démon jön, akkor imádkozzunk. Krishna needs protection. A Krishnának szüksége van védelemre. Poor old Krishna. A kis Krishna. So let's pray for him. Pray to Nrsimhadev for the protection of Krishna. Tehát, hogy mondja, hogy imádkozzál Nrsimhadevhez, hogy Krishna biztonságban legyen. If we read the Brahma Samhita, then it says Ramadi Murtishu Kalani Amena Tishtan, that there are so many incarnations. Ugye a Brahma Samhitában is olvashatjuk, hogy annyi inkarnáció van, But Nrsimhadev is given special mention. de Nrsimhadevet külön megemlítik. There's in the Chaitanya-Bhāgavatam, it describes how Chaitanya Mahaprabhu goes into an ecstasy and he manifests as Nrsimhadev. A Chaitanya-Bhāgavatban is leírják, hogy az Úr Chaitanya extázisba esik, és így megnyilvánítja ezt a Nrsimhadev formát. Nrsimhadev comes, Bhaktivinoda Thakur writes that Nrsimhadev came to him and he told him, worship me. Worship me. Tehát Bhaktivinoda Thakur is mondja, hogy megjelennek Nrsimhadev, és mondta, hogy imádj engem. Because I will protect you in your preaching mission. Mert én védeni foglak a prédikáló missziódban. Worship me and I'll protect you. He said. Imádj engem, és én meg foglak védeni. So, and also if we look, there are 3 personalities who are described as Sad, Aishwarya, Purnam. They're complete in all 6 qualities. 3 személyiség van, akinek mind a 6 tulajdonsága megvan. What are those 6 qualities? Mik azok Aishwarasya, Samagrasya, Virasya, Yashasasya, Jnana Vairagya, Shoschaiva, Sad Vidim Itingana, Sad Shatam Bhagam Itingana. So these 6 qualities, 6 tulajdonság. strength, A legerősebb.
knowledge, legtöbb tudással bír, fame, leghíresebb, beauty, legszebb, knowledge, wealth, leggazdagabb and renunciation. és leglemondottabb. These 6 qualities, there are 3 personalities who are replete with these. 3 olyan személyiség van, akinek ez teljességgel megvan. And therefore they're called Sad Aishwarya Purnam. They're complete in all 6. Tehát ugye ez a kifejezés azt jelenti, hogy mind a 6 fenséggel teljes. Lord Ramachandra, Az Úr Ramachandra, of course Lord Krishna, persze az Úr Krishna, and the third is Lord Nrsimhadev. és a harmadik az Úr Nrsimhadev. Yeah, he's complete in all 6 qualities. Akinek mind a 6 fensége megvan. So in this way we can see that Nrsimhadev has a very special position Láthatjuk mindebből, hogy Nrsimhadevnek különleges helyzete van in our tradition. a mi hagyományunkban. However, at the same time we have to stay focused and our heart has to be with our Vrindavan deities. De ugyanakkor fontos, hogy a szívünkben továbbra is a Vrindában murtik legyenek. Lord Jagannath, Az Úr Jagannath, Lord Chaitanya, az Úr Chaitanya, Radha Krishna. Radha Krishna. Yeah? So these are our, in Gaudiya Vaishnavism, if we really understand Gaudiya Vaishnavism, if we understand the writings of all of these great acharyas, if we understand Prabhupada's offering to the world, it is very clear. Vraja Bhakti. Tehát, hogyha mi tényleg tisztában vagyunk a helyzettel, akkor tudjuk, hogy mindezeknek az ácsárjáknak az írásai, ezek mind egy irányba mutatnak, Vraja Bhakti. One may have some other inclination, Lehet az emberben más hajlandóság, but keep chanting Hare Krishna. de azért csak énekeljétek a Hare Krishnát tovább. And the gift of our acharyas will become more and more manifest. És akkor az ácsárjáink ajándéka fokozatosan meg fog nyilvánulni. So another thing to remember is that actually in the early days of ISKCON, when the devotees were reading about all of these incarnations, Ugye az ISKCON első éveiben a bakták olvastak mindezekről az inkarnációkról. they thought to themselves, we don't worship demigods. Azt mondták, hogy mi nem akarunk félisteneket imádni, But then over time they begin to realize that there's a difference between incarnations and demigods. de aztán rájöttek, hogy azért ez itt különbség van az inkarnációk és a félistenek között. Incarnations are worthy of worship, Az inkarnációk méltók arra, hogy imádjuk őket, they're not our Ishtadev. de lehet, hogy nem az mi személyes imádandó istenség. Krishna is our Ishtadev. Krishna a mi istadévánk, az Particularly Krishna in imádandó. Vrindavan is the Ishtadev. Sorry? Particularly Krishna in Vrindavan. Különösen a Vrindában beli Krishna, Yeah. a mi istadévánk. And then when we talk about demigods, we don't worship demigods, Amikor félistenekről beszélünk, nem imádjuk őket, but we respect demigods. de tiszteljük őket. Yeah. So that respect should be there. When Chaitanya Mahaprabhu was doing his tour around India, he would go to demigod temples and pay respects. Tehát az Úr Chaitanya Mahaprabhu, amikor Dél-Indiában utazott, akkor bement a félistenek templomába, és ott kifejezte a tiszteletét. In the 10th canto, 33rd chapter, it says, Naitat samachare jato bhagavan yanishvara. That, 10-ének 33. fejezetében van ez a vers, that one should not imitate the demigods. hogy nem szabad nekünk utánozni a félisteneket. They are very much empowered personalities. Ők nagyon is felhatalmazott személyiségek. Once Srila Prabhupada was in Calcutta, Egyszer Prabhupád Kalkuttában volt, and there's a rich man who came to the temple. és egy gazdag ember jött a templomba. And just as he arrived, the curtains were closing. És abban a pillanatban, amikor érkezett, pont akkor csukódott be a függöny. So he missed darshan. Tehát elmulasztotta a darsant. But then he went to see Srila Prabhupada. In those days, especially in India in the 70s, Srila Prabhupada was very accessible. És utána ment, hogy találkozzon Srila Prabhupáddal. Azokban az években Srila Prabhupádot viszonylag könnyű volt megközelíteni. So then when he met Srila Prabhupada said, you took darshan? Prabhupád megkérdezte őt, hogy láttad a darsant? Ott He said, no, I just missed darshan. Just missed it.
Épp elmulasztottam. Srila Prabhupada told the devotees, open the curtains, let him take darshan. És akkor Prabhupád mondta a baktáknak, hogy tessék kinyitni a függönyt, hadd kapjon darsant. The devotees were shocked. A bakták le voltak döbbenve. I thought we're equal to all. Sorry? I thought we're equal to all. Én azt gondoltam, mi azt gondoltuk, hogy mindenkivel egyformán bánunk. Just because he's a rich man, we give him such special. Azért meg ilyen gazdag ember, akkor most ilyen különleges elbánásban. És megzavarjuk a murtikat. It's terrible. Borzasztó. So the devotees asked Prabhupada afterwards, Azért később megkérdezik Prabhupádot, hogy hogy van ez. Prabhupada, why are we giving such preference to a rich man? Miért részesítünk egy gazdag embert ilyen különleges elbánásban? Reasonable question, right? Érthető kérdés, nem? Yeah. Srila Prabhupada said, don't underestimate him. Azt mondta Srila Prabhupád, ne becsüljétek alá, He's a very rich man. ő egy nagyon gazdag ember. Where does it come from? Honnan jön ez? Krishna. Krishnától. Krishna's given him this Krishna special, adta neki ezt a különleges this special képességet. something. Yeah. It's coming from Krishna. Ez Krishnától jön. Not everyone has it. Nem mindenkinek van ilyen gazdagsága. Krishna's given it to him. Krishna adta neki. And therefore it's respectable. Tehát ezt tisztelni kell, Because it's coming from Krishna. mert Krishnától jön. Yeah. Just like the demigods, we respect them because their empowerment is coming from Krishna. Azért tiszteljük a félisteneket is, mert az ő felhatalmazásuk Krishnától jön. So, important perspectives to Ezek nagyon fontos szempontok. have a mature, rounded perspective on all of these. Jó, hogy kialakítunk egy ilyen kiérlelt, kerek álláspontot ezzel kapcsolatban. Respect demigods, Tessék tisztelni a félisteneket, worship incarnations, imádjátok az inkarnációkat, and have your Ishtadev in your heart of hearts always. de a szívetek közepén ott legyen az Istadévánk. How did it begin in ISKCON? Hogy kezdődött az ISKCON? Srila Prabhupada didn't start worshipping Nrsimhadev from day one. Srila Prabhupád nem imádta az Úr Nrsimha-Devát az első naptól kezdve. So the devotees were introduced to Nrsimhadev when Srila Prabhupada was sick. A bakták akkor kezdték az Úr Nrsimha-Dev imádatát, amikor Prabhupád beteg volt. 1967, 67-ben Srila Prabhupada said to the devotees, pray to Nrsimhadev. Prabhupád azt mondta a baktáknak, hogy imádkozzatok That Nrsimha-Devhez. our spiritual master is sick, but he hasn't completed his mission. O Lord, if it is your desire, please protect him. Tehát, hogy imádkozzatok úgy, hogy mint hogy a lelki tanítómesterünk még nem fejezte be a misszióját, ha te is úgy akarod, akkor segíts neki, védd meg. But it still wasn't part of the morning program. De még akkor nem volt a reggeli program része. In 1974, the Hell's Angels bikers, they attacked New Vrindavan. 1974-ben a pokol angyalai megtámadták Új Vrindávant. And they, New Vrindavan in America, West Virginia. Ez Nyugat-Virginiában, Amerikában levő New Vrindavan. And at that point, in order to protect the temples, the devotees and the preaching mission, Srila Prabhupada introduced the Nrsimhadev praise that we chose. És ekkor ennek kapcsán vezették be a bakták, és vezette be Prabhupáda az Úr Nrsimha-Dev imádatát. Two prayers, Namaste Nrsimhaya and then Tavakara Kamalavare. These two. Ugye ez két mantra, ezt a két mantrát, amit mi is reggel elmondunk. And from that point, they became a daily part of our lives. És akkor azóta része a napjainknak. But devotees still had guns as well. Duhán? Still had guns. They kept their guns. De azért voltak lőfegyvereik is. God helps those who help themselves. Segíts magadon, Isten is megsegít. Now in New Vrajadam, we have Lakshmi Nrsimhadev. Új Vrajadánban Lakshmi Nrsimha-Dev van. So there's a nice story of how they came about. Van egy szép történet arról, hogy ők hogy jöttek oda. Srila Indradumna Maharaj was in India. Indradyumna Swami Indiában volt, And he was entrusted with this Lakshmi Nrsimhadev és ott deities to worship them. bízták rá ezt a Lakshmi Nrsimha-Dev murtit, hogy imádja. And after some time, he came back to the west. Aztán egy idő után visszament nyugatra, And he came to Budapest. és eljött Budapestre. And he had a flight. He arrived in Budapest. He's going to stay just for a few hours, a day or so. And then the next day he had his flight out.
Tehát megérkezett, egy pár órát töltött Budapesten, másnap már ment tovább. But his flight was cancelled or postponed by 2 days. De a csatlakozását 2 nappal elhalasztották. So then he thought, what shall I do? Azt gondolom, mit csináljak? He went to New Vrajadam for the day. Akkor egy napra lement Új Vrajadamba. So for one day he went to New Vrajadam and came back in the evening. Tehát úgy lement, délelőtt lement, és este vissza. That night he had a dream. És azon éjszaka volt egy álma. In the dream he could feel that Lakshmi Nrsimhadev was saying to him, we want to stay in New Vrajadam. Az álmában megjelent Lakshmi Nrsimhadev, és közölték vele, hogy ott akarunk maradni Új Vrajadamban. And then in the dream he saw, you know, if you think of, you're standing at the temple of Radhesham just outside, and on the other side there's another hill. Hogyha Új Vrajadamban a templom előtt vagytok, akkor látható, hogy van egy másik domb. And in the dream, Indra Maharaj saw on the hill there were huge demons coming towards New Vrajadam. És azon az álmában, azon a dombon látta Indrajumna Swami, hogy ott ilyen nagy démonok jönnek. And then suddenly Nrsimhadev comes. És akkor jön Nrsimhadev, And with his nails he extends his arms and he kills the demons. és kinyújtja a karját, és a karmaival megöli ezeket a And in this way démonokat. he protects New Vrajadam. És így módon védi Új Vrajadamot. So Srila Indra Maharaj woke up from the dream and he phoned Srila Shiva Maharaj. És hát ugye Indrajumna Swami felébredt az álmából, és felhívta Cold, He called you. felhívta Shivaram Swamit. And he said, you know, I really think Lakshmi and Nrsimhadev want to stay in New Vrajadam. They want a temple in New Vrajadam. Tudod, én azt gondolom, hogy Lakshmi Nrsimhadev itt akarnak maradni Új Vrajadamban. I feel like I was just an instrument in bringing them here. Én azt gondolom, hogy én csak egy eszköz voltam arra, hogy ide jöjjenek. Their purpose was to come from India to New Az Vrajadam. ő céljuk az volt, hogy Indiából eljönnek Új Vrajadamba. So then they decided, okay, if the Supreme Lord wants it, then that's Oké, what we'll a do. legfelsőbb úr akarja, akkor ezt kell csinálni. And actually, this is you can read this in the 4th volume of Navaraj Mahima. Ezt a Navavraja Mahima 4. kötetében lehet olvasni. And Srila Shiva Maharaj says that when he was reflecting on this, he felt that protecting the Dham was one aspect. Amikor Shiva Maharaj írja, hogy amikor ezen gondolkozott, akkor a dámnak a megvédése az egy szempont, But there were maybe other aspects. de vannak további szempontok is. Number one, it was also in order to remove the obstacles, the anarthas in the hearts of the sincere devotees of New Vrajadam. Hogy először is, hogy az őszinte bakták szívéből az anartákat, az akadályokat eltávolítsák, And the Hungarian Yatra, you know. és persze a magyar játrának. So to help the devotees to remove, and this is one of the names of Nrsimhadev, Bhakti Vigna Vinashak Nrsimhadev. Ez Nrsimhadevnek az egyik neve, That he removes the obstacles on the path of devotion. hogy aki eltávolítja az akadályokat az odaadás útjáról. On our route to devotion to Radhesham, he removes the obstacles. Tehát a mi azon útunkról, amelyik a Radheshamhoz vezet. So that's how we approach Nrsimhadev. Így kell megközelítenünk Nrsimhadevet. And then the other aspect is Nrsimhadev just wanted to taste the sweetness of the devotion to A Radhesham. másik szempont viszont, hogy Nrsimhadev meg akarta ízlelni annak az édességét, ahogyan imádják Radheshamot. Some devotees are concerned, hey, what if I go to Nrsimhadev and say, should I worship, help me to worship Radhesham? Will Nrsimhadev feel neglected or upset? Some devotees are concerned, if I approach Nrsimhadev and say, please help me and remove obstacles in my devotion to Radhesham, will he feel neglected? Aha. Tehát, hogy voltak olyan bakták, akiknek felmerült ez, hogy mi lesz akkor, hogyha én megközelítem Nrsimhadevet, hogy segítsen Radhesham imádatában, nem fogja úgy érezni, hogy ő meg el van hanyagolva? No, not Nem. at all. Because Nrsimhadev loves to taste this sweetness of devotion to Radhesham. There's nothing like bhakti. Tehát nem, ez a veszély nem fenyeget, mert Nrsimhadev meg akarja ízlelni annak az odaadásnak az édességét, amit Radhesham felé
tanúsítanak a bakták. When you see someone who has genuine bhakti towards Guru, towards Krishna, doesn't it touch your heart? Hogyha látok valakit, akinek a szívében igazi, őszinte odaadás van Krishna, a lelki tanítómester felé, hát az nem érinti meg a szíveteket? It's the most beautiful thing in the three worlds. Ez a három világban a legszebb. So Nishingadev loves to see it too. Tehát Nishingadev is akarja azt látni. So that is how Nishingadev came to New Vrajadam. Szóval így jött Nishingadev Új Vrajadamba. And finally, how do we approach Nishingadev? A little more És insight. végül hogyan közelítjük meg Nishingadevet? So very often devotees will say, oh, protection, I need protection. Sokszor mondják a bakták, hogy szükségem van védelemre. But we should become broader in how we pray. Broader. We should become broader in how we pray. Ennél azért szélesebben kéne gondolkodnunk erről. We should pray Nyitottabban. for the Krishna consciousness movement, protection of the movement, of the mission. Imádkozzunk kell azért is, hogy a Krishna tudatos mozgalmat védje meg We should Nishingadev. pray for Guru, the Vaishnavas to be protected. Imádkozzunk kell azért is, hogy a guru, a vajsnavák védelemben részesüljenek. And another aspect is that we shouldn't just pray for the physical protection. És fontos, hogy nem csak a testi védelemért kell imádkoznunk. But we should look or pray for our faith, for our devotion to be protected. Fontos az is, hogy a hitünk és az odaadásunk megvédelmezését is The kérjük. opportunity to associate with devotees, please protect that. És hogy lehetőségünk legyen szolgálni a baktákat, hogy ezt is védje meg Nishingadev. So we can approach Nishingadev, we can pray to him, and we should know how to pray to him. Megközelíthetjük Nishingadevet, imádkozhatunk hozzá, de tudnunk kell, hogy hogyan imádkozzunk. I'm going to leave you with this wonderful verse. Ezzel a gyönyörű verssel zárom most a mai alkalmat. In the 18th chapter of the 5th canto, various incarnations are glorified. Az 5. ének 18. fejezetében különböző inkarnációkat dicsőítenek. Choice verses. Ezek válogatottan szép versek. And this is the verse which is glorifying Nishingadev. Ez az a vers, amely Nishingadevet dicsőíti. Om Namo Bhagavate Nishingaya Namo Tejas Tejase Avir Avir Bhava Vajranakam Vajradamstra Karmashaya Nandaya Randhaya Tamograso Om Swaha Abhyam Abhyamatmani Bhuyishta Om Shrom. Someone like to read the Hungarian? Solipro? Valaki olvassa a magyar. Tiszteletes hódolatomat ajánlom az Úr és Śrīmad-Bhāgavatamnak, minden hatalom forrásának. Ó, Uram, kinek körmei és fogéi olyanok, mint a villámcsapás, kegyesen pusztítsd el a gyümölcsöző tettekre irányuló démonikus vágyainkat ebben az anyagi világban. Kegyesen jelenj meg szívünkben és küzd el tudatlanságunkat, hogy kegyedből megszabaduljunk a félelemtől létért vívott harcunk során az anyagi világban. Nishingadev Bhagwan ki! Jai! I'm going to ask for one question. Egy kérdést Because I should give várok. time for questions, I haven't done today. So one person to ask a question and then we'll finish because it is 1:05. We had a longer break because of the technical hitches. But 5 perccel múlt egy, és eleve a szünetet is túl nyújtottuk, tehát egy kérdés lehet. Matepu. My question was, I was reading through the verses before the session and I saw that in the prayers offered to Lord Nishingadev, many demigods give their prayers, many personalities give their prayers, but select few are offering in a specific mood. And what I found is that it was Lord Shiva, basically only, who told that here is your son, here's your devotee, Prahlāda, and please protect him. Others were praying in different moods. Wow. Tehát amikor nézegettem, olvastam a verseket és az imákat, amiket ajánlottak a félistenek, úgy tulajdonképpen mindegyiknek megvolt a sajátos hangulata, de csak egy volt, az Úr Siva, aki azt kérte az Úr Nishingadevtől, hogy itt van a te híved, Prahlād, hogy őt védelmezd meg.
Do I need to repeat the English for the camera or no? Loud enough? It was loud enough. For the camera. It depends on the microphone. Okay, very quickly, just for the camera in case. So, Mataprabhu was reading the prayers to Nrsimhadev in this section, and the demigods were also praying, but they were praying in various ways. It seemed like only Lord Shiva was praying in pure devotion. Correct? Yeah. Ish. Yeah. As you. Okay, so I'll give the principles. So the demigods are various. A félistenek különfélék. Ultimately, they're devotees. Végső soron bakták, There's demons and there's demigods. What differentiates them? The demigods are devotees of the Supreme Lord Krishna. ugye vannak a démonok, meg vannak a félistenek, és a félisteneket azt különbözteti meg a démonoktól, hogy ők bakták. But just like in the Bhagavatam, we have such an array of different devotees who are on different stages of devotion. Ugye a Bhagavatamban is van egy egész sor bakta, akik az odaadás útján különböző helyen vannak, különböző távolságra vannak. Different levels of purity of bhakti. A bhakti tisztaságának különböző szintjén vannak. In the same way, the demigods are on different stages of bhakti. Ugyanígy a félisteneknél is a bhaktinak a különböző szintjein vannak. When Lord Krishna says that Indra should not be worshipped, Amikor Krishna azt mondja, hogy Indrát ne imádjátok, in the Govardhan Lila, ugye a Govardhan Lilában, then Indra is very upset akkor Indra nagyon kibukik, because he's very attached to his supremacy. mert nagyon ragaszkodik az ő felsőbbségéhez. So he's not a pure devotee. Tehát nem egy tiszta bakta. Yeah, when Indra is proven wrong and the whole Leela is over, basically. De hol volt? The Leela is the pastimes. Tehát és amikor Indrát végül helyére teszik, és a vége van a lílának, a kettelésnek, Then he comes to apologize to Krishna. akkor jön és bocsánatot kér Krishnától. But the acharyas explain that the only reason he's apologizing is because he's fearful of losing his kingdom. De azt mondják az ácsáryak, hogy csak azért jön bocsánatot kérni, mert fél attól, hogy elveszíti a királyságát. So Indra plays a very important role and we respect him. Tehát Indrának nagyon fontos szerepe van, és mi tiszteljük, But we also learn from his example. de tanulunk is az ő példáján. He's attached. Hát ő ragaszkodik. And therefore he's on a certain stage of devotion where he has material attachments, but still a devotee. Tehát ugye ő egy bizonyos szinten van, vannak még anyagi ragaszkodásai, de azért bakta. Amongst all of the demigods, Lord Shiva is described as Vaishnavanam Yatha Shambhu. Of all Vaishnavas, devotees of Vishnu, Krishna, he's the topmost. Tehát ugye az Úr Siváról mondják, hogy ő az, aki a legkiválóbb Vaisnava, ő a leginkább odaadó. And therefore we expect his prayer to be of the highest quality. Tehát nem csoda, hogy az ő imádja a legmagasabb minőséget képviseli. So fits. Good observation. Jó megfigyelés. Okay, unless there's any other burning questions, Hát ha csak nincsen olyan nagyon-nagyon égető kérdés, we will stop there. akkor megállunk. I thank you all for your kind patience and attention. Köszönöm a figyelmet. This week we finished the pastime of Lakshmi Nrsimhadev Hiranyakashipu. Most ezen a héten befejeztük Nrsimhadev és Hiranyakashipu kettelését. Next week we will speak a little about Srila Prabhupada's 50% of the mission which wasn't completed. És legközelebb arról az 50%-ról fogunk beszélni, ami nem valósult meg Srila Prabhupád missziójából. The theory in Bhagavatam and the practice. A Bhagavatamban kifejtett, a Varnásamnak a Bhagavatamban kifejtett elméletéről és a gyakorlatról. Many practical instructions and insights for us all. Nagyon-nagyon sok gyakorlati tanács van benne, amiből tanulhatunk. I wish you all a wonderful week. Csodálatos hetet kívánok nektek. Absorption in Bhagavatam and Holy Name. Merüljetek el a Bhagavatamban és a Szent Névben. And I look forward to seeing you all next week. És várlak benneteket vissza a jövő héten. Please do not forget to take your muffins from Madhupati Prabhu. They are not muffins this time. Not muffins, shoot them in. Something else. Golyók. Your reward for being so patient.
Ez a jutalom azért, hogy türelmesek voltatok. He will be at the door. Ott leszek az ajtóban. This door, don't go out of that one, this one. Ne tessék meglógni. And he's such a soft-hearted, big-hearted devotee. He's such a soft, big-hearted devotee. Igen, és nagyon puhák ezek a golyók, nagyon finom. Édesek és puhák. He's such a soft-hearted, big-hearted devotee. Okay, they understood. It's just calculation, you know? Calculation, because... Nagyon puha a szív, és nagyon nagy a szív. Madhupadi Prabhunak. It's just calculation, because that's the... Granthra Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Shishidhanita Vijay Gauranga ki! Jai! Tribhuvana Sundar Shishirada Sham Sundar ki! Jai! Nittai Gaur Premanande. Haribol!